Sziasztok, sziasztok! Mondom, hogy Vikinek, hogy jó, most már elkezdem a streamet, aztán ne kell itt össze-vissza kattingatni mindenre, amire nem kéne. Még szerencsé, hogy nem hallatszódott bele. Na mi újság, hogy vagytok? Meséljetek, hogy telik eddig a hét. Ennyire van még suli? Mivel töltitek a délutánokat? Hogy bírtátok stream nélkül idáig? Megint nem sikerült olyan gyorsan elkezdenem, 7:30-kor. Az volt a tervem, hogy 6-kor elkezdem. Hát majdnem elkezdtem. Csak hát ja, közben jött egy-két dolog. De azért a beígért stream az nem maradhat el, mégiscsak. Csütörtök van, és szerencsére nem adtam meg időpontot, hogy mikor kezdek, úgyhogy így könnyen tudom tartani. Max elkezdem este 9-kor, ha úgy alakul. Hangosabb lettem? Várjatok, megnézem, jó mikrofont használok elvileg, igen. Megnézem, jó filtereket használok-e. Elvileg jó. Ilyen szokott lenni a hangerőm. Lehet, hogy egy picit hangos. Viszont, ja. Hogy állsz, Viki? Viki is már mindjárt itt van. Őt még megvárom. Lehet hallani? Micsoda? Elvileg kellene hallani, de eddig nem válaszolt senki, ami nagyon szokatlan. Lehet, hogy csak a bolygó együttállások miatt van az, hogy éppen most mindenki hirtelen elfoglalt lett. Vagy mindenki telefonról van, és olyan körülményes lenne leírni mondatokat, vagy lehet, hogy hosszú mondatokat írnak arra, hogy mi történt velük, és még nem sikerült legépelniük. Nem vagyok hangos? Ilyen szoktam lenni? Megnézem a zene hangerejével. A zene az ilyen hangos szokott lenni. Szerinted jó így? Okés. Akkor ha nincs kedvetek beszélgetni, akkor átváltunk a játékra. Ő úgyis sokat fog beszélni. Rád merjem bízni a címet? Rendben, intézem. El is indítom, és megnézzük, hogy mennyire lesz milyen. Szerintem van zenéje meg autentikus. Nem már. Mostanában szarakszik a böngésző egy kicsit. Egy kicsit kifagy. Alatt csak éppen banános jót nézek. Banános jót? Ez mit jelent? Na? Hello? Böngésző. De az a vicces, hogy nincs leterelve a gépem, tehát hogy 35%-on van a proci, 45%-on a memória, tehát hogy úgy nem kéne ilyesmit csinálni, szerintem valami Chrome frissítésnek lehet problémája. Ja, hogy banános Joe-t. Rendben. Remélem nem van némítva a stream. Nagyon jó. És akkor zenét szerintem nem indítok. A hangerő az elvileg jó lesz. De elindítom a játékot. És megnézzük mennyire lesz, milyen lesz. Szóval át is írom a címet. Szóval ez lesz a mai játékunk, a Stanley Parable játékot fogjuk megnézni, kipróbálni, és utána, ha gyorsan végeznénk vele, akkor még nem tudom, mit fog csinálni. A lényeg az volt, hogy elkezdjem, aztán mi lesz utána? Fú, tök fura nekem így zene nélkül
a stream. Ti mit gondoltak erről? Viki? Mondjuk, hogyha vodokat szoktatok hallgatni, akkor igazából a vodokban ugye nincsen zene, tehát esetleg azt már megszokhattátok, hogy akkor igazából simán, mint hogyha csak így beszélnék. És Viki mostanában, ha jól hallottam, akkor hallgatott vodot a munkahelyén, és valószínűleg hasonló tapasztalat lehetett, vagy legalább ott volt akkor a játéknak a zenéje, vagy valami, de fura zene nélkül szerintem is. Hangerőszabályozót mindenképp gyorsan nyissam meg, hogy ne legyen majd túl hangos. Okés. Volt rákapcsolgatta a saját zenét? Értem. Jó. Indítsuk is el. Csetet nem néztem, hogy hova raktam, de remélem jó helyen lesz ott. Ha esetleg alttabozok vagy valami, akkor megáll a játék is. Sajnos ezzel nem tudtam mit csinálni, nem tudtam átállítani, úgyhogy ez így marad. Most például alttaboztam, és így megfagyott a kép. Nézzük meg ezt a hangerőt, hát ha jó lesz. Csak az, hogy villám gyorsan kell alttaboznom, mert ugye egy monitorom van, és így, ja. Nem egyszerű. Miért kíret folyton, hogy mennyi az idő? Tessék. Abban az volt a jó, hogy tudtam külön szabályozni a zenét meg a streamet. Ja, ez mondjuk hasznos tud lenni. Persze, mondjad. Nagyon szívesen. Nem szokták az emberek átállítani az időt. Milyen gonoszak? Nagyon, nagyon szívesen. Igen, érdekel. Figyelek a játékra. Azt mondja, nincs semmi módszer arra, hogy ellenőrizze, hogy a megadott idő az helyese. Pedig van. Játékok ugyanúgy tudják ellenőrizni, hogy jelenleg mennyi az idő. Legalábbis a gép ideje szerint. Oké. Tök jó, hogy van ilyen kiegészítő rész is. De mondjuk hiányoltam volna, hogy halljam is, hogy narrálja. Miért nincs zene? Hát én mondtam először meghallgatjuk a játéknak milyen hangjai vannak, és utána kapcsolok csak zenét. Mert lehet, hogy van saját zenéje, sőt elvileg van. Ugye külön főhangerő, zenehangerő, narrátor hangereje, meg hangeffektek hangereje. Úgyhogy meglátjuk, hogy ez mennyire lesz működőképes. Vagy ha nem tetszik az zene, akkor azt majd max lenémítjuk. Hát talán jó lesz a hangerő, nyomok pár altavot, de lehet, hogy jó. Ja, bocsi, a dupla hallgatás miatt van, hogy lemaradok róla. Semmi gond. Igyekszem nem valós időben beszélni hozzád. Vagy megvárom, hogy akkor a fülessel majd hald, és akkor az úgy jó lesz. Okés. Szerintem el is kezdhetjük. Jaj. Egy butaságot elfelejtettem ezt megfelelő helyre rakni, és így minden képernyőn lévő elemet nem láttatok, de most már láthattok. Okse. Okse. Kezdjük is el. Remélhetőleg gyorsan fog betölteni. Nem SSD-re raktam, hanem HDD-re. És lehet lassabban tölt meg, de... Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard.
Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Kimentem az irodámból. Azt hittem, láttam a lábamat. Mit akartam? Ja, jó a hangerő? Az egy fontos kérdés. A másik, amit meg akartam nézni, hogy jó-e a feliratnak a mérete. Mert be lehet állítani, hogy kicsit nagyobb legyen, és hogyha a streamer nem látszik rendesen, akkor nagyobbra állíthatom. Hangos vagyok, tehát én vagyok hangos. Csökkenthetem akkor picit a hangerőmet, nem tudom, hogy lettem hangosabb. De állítok akkor rajta. Lehet, hogy a driver változott egy picit, na nézzük. Így esetleg jobb-e. És hát elméletileg jobb, gondolom gyakorlatban is jobb. Azért picit összefoglalhatnám majd a sztorit. Ja igen, tervezem, csak gondoltam először ezeken essünk túl. Tehát akkor jó lesz így a felbontás mérete? Itt látjátok, hogy mekkorában láttátok, és ezt még fentebb lehet venni, akár nagyobbra is, meg még nagyobbra. Lehet nem baj, hogyha nagyobb. Szerintem nem fog kitakarni nagyon tartalmat. És talán az átlátszóság sem nagyon gond, de legyen inkább egy picit nagyobb. Biztos, ami tuti. Legyen lács, okés. Szóval a játékról annyit kell tudni, hogy alapvetően 2013-as, úgy tudom, akkor nyert egy rakatdíjat. És ez egy kicsit továbbfejlesztett, meg feljavított változat, ami 2022-ben jelent meg. Gyorsan stream előtt utána néztem. Meg át tudok menni a széken. Vagy így repülni fölötte. Vagy belemenni. Jó, bele is tudok menni, de jó vagyok. Ja, igazából ennyit érdemes róla tudni. És hát ja, úgy tudom, kerültek bele ugye új tartalmak az eredeti játékhoz képest. De ezt majd így is meglátjuk. Na nézzük. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Nem foglaltam össze a sztorit, bocsánat. Hát az volt a lényeg. Nem tudok visszamenni. De ugye ebben az irodában szokott dolgozni, folyton itt dolgozik, de most... és ugye folyton parancsolat kap a gépre, hogy mit kell csinálni, hogy melyik gombot kell megnyomnia, meg hogy mikor, és igazából ez a munkája, meg ez az élete. Bejön ide, dolgozik, utána hazamegy, alszik, köbö ez az élete. És hát, hogy most mindenki eltűnt az irodából, és hogy nem szóltak róla, hogy meeting lenne, nincs itt senki, és hát ki kéne deríteni, hogy mégis mi történt. Nagyjából ez volt a lényeg talán. Remélem nem hagytam ki semmit. Most pedig ugye azt mondta, hogy nincs itt senki, és lehet, hogy elmentek a megbeszélős szobába. Csak nem kaptam a memót. Mondott, hogy elmentek. Hát nem jött parancs, és gondolom kinézett a folyosóra, és látta, hogy nincs itt senki. Nem mondta neki senki, hogy szia, és ja, nem szólt hozzá senki, nem volt kiírva a meeting, meg semmi. Mindenki eltűnt az irodából.
Képzeld el, hogy az irodában vagy, nem jön egy rendeléssel, mit tudom én, és ott senki nem ül az irodába veled. Hát egy kicsit para, igen. Vagy inkább ilyen rejtélyes. Csókolom. Ja, az irányításra annyit VSD-vel lehet menni, elvileg Space-szel lehet ugrani, de most nem lehet. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Mindent szeretek megtapizni. Szóval az elvel lehet még interakciót csinálni, de még nem tudom, hogy pontosan miket lehet. Na, majd meglátjuk. Vigyázz, mert ha megijedek, nem fogok menni holnap bemenni dolgozni. Rendben. Azt hiszem, nincs benne olyan ijesztő dolog. Stanley came to a set of two open doors. Jumpscare vagy He entered ilyesmi. the door on his left. Na, mit mondtak? Már menjünk jobbra vagy balra? Ugye a mesélő azt mondta, hogy elmentünk balra. Megbeszélésre. Chat mehetnek kicsit fentebb. Ja, hogy igen, persze. Intézem is. Hát egy picit fentebb. Ennyi elég? Ez még kevés. Lehet, hogy átméretezem. Mondjuk. Nem tudom, legyen 850 magas. 550x850-es. 550x850-es. Elvileg most összében. Ah, így most még fentebb ment, ugye? Így most jó lesz. Ha lesz felirat. Oké, szerintem ez így jó lesz. De majd meglátjuk. Szóval... szerintem kövessük a narrátort. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Keressük meg a boszt. Nem ijesztő. Nincs benne semmi ijesztő. Az, hogy sétálunk. Nyomkodom semmit. Ez a néma csend. Kapcsolja egy kis zenét. Ezt ki tudtam nyitni. Kicsit beleakadtam. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Hát ha azt mondod. Kapcsoljak zenét? Ha azt mondod, akkor... Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Hát jó, menjünk. Fura, hogy felém nyílik. Nagyon szép WC. Kedvencem. Mikor becsukódnak az ajtók mögött, tehát hát már különben nagyon komplex lenne. Hát igazából ez amúgy a narráló, vagy hát a mesélőnek ugye a műve, hogy valamennyire irányítja, hogy merre mész te. Ez majd a sztoriból is kiderül. Ez zárva. Csókolom. Nincs itt senki. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him, and so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Persze, hogy nem tudtam. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Persze. He stepped into the newly opened passageway.
Érthető amúgy a sztori? Nem tudom, hogy mennyire, vagy igazából szerintem nincs benne egy nagyon nehezen érthető dolog. Nem tudom, hogy vagytok vele. Ha itt semmit se látok. Fényerőt amúgy úgy állítottam be, hogy kb. Úgy maximumra. Elméletileg amúgy nem így kéne, de gondoltam, hogy hát ha valakinek nem olyan jó monitor, hogy lássa a fekete színeket rendesen, úgyhogy fentebb állítottam. Lehet, hogy lentebb kellett volna? Folyamatosan összefoglalom, de nem tudom, olyan egyértelmű érzésem van, hogy valami furcsaság van, és akkor ez változatosan kifejezi, mint egy mesélő, de nem tudtunk meg igazából többet. Valami furcsa érzés volt a gyomrába is. Megkérdezte a munkájának a természetét, tehát hogy gondolkodott, nem tudta, hogy mi van. Ezt fejti ki, és úgy fura lenne folyton ezt ismételgetni. Jaj, ne szikrázz. Vissza tudok menni? Whoops. Nope. Never mind. Stanley actually got back into the elevator and went back up. Silly me. Why did Stanley do that when he knew that it would just lead back to his boss's office? Well, that's a great question. I just can't wait to find out. Here we are, Stanley. It's your boss's office. Exactly the way it was before you got onto the elevator. It's still just exactly what it is. What a decision you've made to come up here and look at the office again. This has fleshed out the plot of the story in new and fascinating ways I could have never anticipated. It's that keen eye for storytelling that you have, an incisive rapid fire of critical plot points, one after the other, weaving a rich tapestry of uncompromising narrative. Wow! I'm bolted to the edge of my seat. Azért kéne fordítanod, mert a mesélő miatt érdekes játék. Hát igen, de ahogy kifejezi magát, attól érdekes. Tehát most ha ugyanazt mondom, hogy és igen, és visszaértél, és hogy, tehát, hogy amit magamat parodizálnám, akkor ki azzal, hogy ugyanazt felolvasom, amit ő mondott, és ez számomra nagyon fura érzést adna. Incredible. Now he's getting back into the elevator and going down again. Esetleg próbáljuk megszerezni egy magyar feliratot? Mert ha ez így nem érthető, akkor nem lesz érdekes az egész. Surely this time Stanley will walk forward into the spooky corridor, won't he? Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Nem tudod? Hát akkor nézzük még egy kicsit. Azt mondod, hogy nem érthető, amiket mond, vagy amik történnek, akkor megpróbálok leszedni egy magyarosítást. Sőt, gyorsan rá is pillantok amúgy, hogy mennyire működőképes. Ja, de ugye 2022-ben jött ki a játék. És szerintem még csak beszélnek róla, hogy le kéne magyarosítani. De ja, csak az eredeti 2013-as van lemagyarosítva, ja, az ugye új verzió. Ha viszont nincs magyarul. Ha azt mondod, hogy nem érthető, akkor váltok másik játékra. Nem tudom, mit válasszunk. Az elmeirányító központot, vagy a kijáratot.
Nyerjünk utána, hogy mi történik. Nem tudok bemenni, kimenni. Ne nézzük. Szeretünk gombokat nyomkodni. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Hát reméljük, kitaláljuk. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Az kéne, hogy legyek én, ugye? 427-es. Aha, és nem vagyok ott. És nem csinálok semmit, de jó. De ha még nekem nem is érthető, másnak lehet az. Hát reméljük. De akkor lift. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Mencin néz ki. No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Oh. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Szóval lényegében azért kapott feladatokat, hogy vizsgálják, hogy követi-e? Hát ezt nem hiszem, hogy most eddig kiderült volna, ezt nem tudom. Annyit tudunk, hogy valószínűleg irányították az elméjét, a cselekedeteit. De hogy hát gondolom valamilyen szinten vizsgálták is, azért ez viszonylag új technológiának számít. De gondolom nem ez volt vele a fő céljuk. Bárki a Földön szerintem, hogyha irányíthatna bármilyen embereket. Mi volt a piros csík? Érdekes. Oké. Akkor valószínűleg nem erre használná. Mire jók ezek a számok? Itt is van fenn egy gomb. Itt vannak számok. 0142 0001. Ez attól addig lévő embereket irányítja? 0521. De nagyon sötét, nem tudom, hogy ti látjátok-e. Ha irányíthatná az elméjét, akkor arra használná, hogy gombokat nyomogasson. Nyomogathassa másokat, ezt még nem tudjuk. Lehet, hogy kezdeti stádiumban van, vagy nem tudom. Van itt másik szám. 0521 0142 0142 0001. Túl sok számot nem tudok beírni. Nullás sem ugye nincs. Csak egyest tudok beírni. Beírom az egyest. Nehezen, de látható. Ja. Mármint itt? Itt fent? Vagy arra gondolsz a 0142-re ott magasan. Lehet, hogy ugyanaz van itt lent is. Itt 0142 0001. Ja, ezt néztük.
Ja, ott is 0, 5, 21, akkor ez a két szám van. De ugye a elérhető gombok nekünk az 1-es, a 2-es, a 3-as, meg az 5-ös. Aztán a 4-es ott van fent, tehát ezt nem tudjuk megnyomni. És hát én arra gondoltam, hogy ha ebből a megfelelőket megnyomjuk, akkor ki tudjuk nyitni itt ezt a kaput. Ezt csak így elvel ki lehet nyitni? Nem. És akkor tovább mehetnénk oda föl, és akkor a 4-essel együtt már valamit lehetne csinálni. De nullás nincs is, vagy van nullás? Gomb 3-as, 1-es, 2-es, 5-ös, és gondolom az ott a 4-es. Vagy a nullás. És az ajtó zárva van. Na mindegy, menjünk be akkor az energiállátó központba, és hát kapcsoljuk ki. Ja? Jobban látszik? Gondolom. Van ember azért egy elég sötét hely ez. De mi van írva? És oda? And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Be akarjuk fejezni? Kapcsoljuk ki a gépet? Lássuk, mi történik? Hát, ha ezt mondja, próbáljuk ki. Csak azt akartam megnézni, hogy mennyire volt hangos. Sajnos nem tudtam elég gyorsan attabozni. Hangosnak tűnt ez a recsenés. Blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? Yes! He had won! He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. Jó volt, nem? Even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Boldog Stanley. Na, hogy tetszett a játék? Kicsit többre számítottatok? Jó volt. Mi a kevi játék már? Yeah. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Lehet, hogy elfelejtettük. Inputra vár. Benyomtuk. Biztos jó lesz még valamire. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Hát nem tudjuk még, hogy lehetünk újra itt. Csak minden nem tudunk még. Menjünk arra, mert a narrátor mondja?
Ezért volt pár lehetőség, ugye itt emeltünk jobbra vagy balra. Vagy például a lépcsőn, ugye emeltünk felfele vagy lefele. Vagy a főnök irodájába, amikor bemeltünk az elmeirányításhoz is. Kikapcsolhatjuk, vagy bekapcsolhatjuk. Vagy megnézhetjük, mi az escape. Hova lyukadunk akkor ki, hova tudunk elszökni. Menjünk balra? Vagy jobbra? Bal oldalt nézzük, oké. Próbáljunk végigmenni az összes lehetőségen. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. But his attention was caught by a keypad behind the boss's desk. What could its purpose be? Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music. Ja, most ugye előre tudtuk, hogy mi a kód, és hát igen, megsértettük a narrátort, úgyhogy lenyugtat minket. Ne kapkodjunk. And rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Van itt valami? Nem látok rendesen. Jaj. Mögé be lehet menni. Nagyon sötét van itt. Szerintem nincs ott semmi. Én nem merek oda menni. Még itt is sötét van. Most már világos. Most már világos, hogy mi történik itt. Ne szikrázz. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Reméljük. Futni azt hiszem nem tudunk. Bár így is elég gyorsan haladunk. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Csak nem. No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Nem fogadta el azt, hogy ez így van. Sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all.
Na, bekapcsoljuk az elméirányítást? Mehet akkor. Hát különben azzal vége lenne. Már láttuk, mi lesz. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? De. After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are said to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say 2 minutes. Persze, nukleáris bomba. Tuti, azt kapcsoltam be. It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going. What all this means, I barely know where to start. Így lehet látni legalább. Hát kinyílt az ajtó. To know where your co-workers are. A moment of solace before your oblivion. Ez is kinyílt. All right, I'm in a good mood. Hoppá, itt még lesznek kontentek I'll akkor. tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. Ez is a kettes mutatja, mindig kettes mutatja. Only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock. Az jó lesz, köszönöm. These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Megnyomtam. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you. Running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones. Or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? Fogalmam sincs, mit csinálok. Ne neves ki. You're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Goodbye, Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. Zöld, piros, just you being egyes. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count, or don't. It's all the same. Állítsuk le. Joke. And believe me, I will be laughing at every second. Megállítjuk. Nem lesz baj. Még épp odaérünk. Until the moment I say happily ever. Hát, majdnem. Kicsit lehet, hogy felrobbantunk. Vajon mi a szart kell itt csinálni? Voltak színek, számok.
Szagok, érzések, illatok. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Jaj. Kapcsoltam Vikinek egy kis fűtést. Mert ilyen jó arc vagyok. Most ezen van. Szia! When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Jaj, jobbra kellett volna. Na mindegy. Yet there was not a single person here either. Szomorú. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Oh no, no, not, I won't be part of this. I'm not going to encourage you. I'm not going to say anything at all. I'm just going to be patient and wait for you to finish whatever it is you enjoy doing so much in this room. Tetszik ez a szobanál. Take your time. Jó, köszi. Nagyon jó kis szoba. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Na jó. Ez nyitva van? Azt a múltkor nem volt nyitva. Mi történt ezzel a pandával? Business stratégia? Ez, hogy a pandát fejbe kell lőni? Jó, én nem értek a művészethez. Let's go up. Ha! Most láttam, milyen hangos. Ha! Aha! Ez egy nagyon magas épület. Addig olvassuk el az elhagyott szerződéseket. Hát felveszem a fülest, 2 füllel talán jobban, úgy hallom, ilyen nagyon térhatású hang. Jobb fülesből jön, bal fülesből. Na? Jó napot! Most már egy csomót mentünk. Innen jöttünk. Itt mi van? Én vagyok a legdrágább főnök? Menci. Menjünk le. És menjünk föl. És áramlasz? Akkor menjünk le. Le. Ez egy nagyon béna lift. Csak rezegni tud, de nem megy sehova. Ez egy masszírozó lift. Na jó, engedjük el. Hát ja, mutathatná, de akkor valaminek lenne értelme a játékban. Okay, I think we all know the drill by blah blah blah. Dark secrets, the keypad, Stanley pushes some buttons. Oh hey, look, it's a new passageway. Kill surprise. Milyen rendes a narrátor? Elhadarta nekem. Tudja, hogy már úgy is tudom. Ne csaptogjál. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Minden opció írtak neki forgatókönyvet? Szerintem még annál is többre.
hogy ha már valamit csináltál, és utána más valamit csinálsz, arra egy külön forgatókönyvet. Úgyhogy, ja, elég komplex játék. Használjuk a kijáratot. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Agresszív halált fogok találni ennek a folyosónak a végén. Ez biztató. Készen állunk rá? Az előbb robbantunk fel. Mi baj lehet? The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Köszönöm szépen hidratálást. Ja, még mögöttem az ajtó nyitva van. Tényleg nyitva van? Tényleg nyitva van. Ezt úgy értetted ezt a hidratálást, jön csak neked teát? Kis huncut. Tessék. Jó, mehet a halál. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Így van, meg akartam halni. Kicsit ijesztő. Biztonságosnak tűnik. Let's go! Upsi. Kicsit beragadtam. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence Szerintem is. whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Kicsit összenyomta. Én jövök? Ne. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Eltört minden csont a testében, és egyből meghalt. Doboz. Akkor menjünk erre. Alitérkám, izújs. Ez a játék neve. Akkor most kijátszottam? Just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Nem tudom. Visszajuthatok a játék elejére. Hát nem tudjuk, mit akar a narrátor. Főleg nem a második narrátor. Hát ő narrálta, hogy a narrátor mit mondana. Aztán már persze a narrátor helyett narrált, de aztán még nem tudjuk, hogy mi van. Visszajöttél, Szupi? Hát akkor let's go. Várjál, mi? Eltört csontja, hogy megy tovább? Hát nem tudom, ugye, mint láttad, kiesett igazából a fülkéből. Nem tudom, pontosan most megállt az idő is, ez egy gondolat? Lepereg előtte a játék élete? Nehéz kérdés. Szia, Viola! Biztos a narrátor is meg akar halni. Hát lehet. De hát, hogy én meghalok, ő még nem hal meg. Azt hiszem, meglátjuk. When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Ez kemény. Amint elkezdtük a játékot, már halottak voltunk. Minden lehetőség az maga a halál. A számítógépem, az iroda kialakítása, minden meg volt tervezve előre. Aha. Legalábbis ez az út nagyjából passzol.
Aha, és itt két ajtó közül választhatok, és mindig balra megyek. Mert azt mondja a narrátor. Mi van még itt? Aha, asztal. Az irodai ajtók, szuper. Különböző hangot kiadó gombok. Nem is tudtam, hogy ezek különböző hangot adnak ki. Jó kis játék, mindenki meghal benne. Kellemes, igen. Gondoltak a készítők, hogy használjuk fel mindent? Vagy használjunk fel mindent? Amit... Micsoda? Ja, hogy használjanak fel mindent? Mármint, hogy újra? Tehát, hogy megcsinálták most programozói szempontból, hogy megcsinálták ezt a gombot, és ide rakták még egyszer, hogy újra felhasználják? Vagy hogy teljesen kezdi játékot, hogy létrehozzanak egy csomó lehetőséget, és mindet végigjezd. Te erre gondolsz? Ali Dávid? Szuper zenét lehetne ebből összerakni. Az irodatervrajzát. Aha, lehet, ja igen, hogy ők ezt megcsinálták, és őt is használják fel. Elég sok minden amúgy okosan újra fel van használva. De érdekes módon. Úgyhogy szerintem tök jó. Irodai számítógépek. Tényleg csak ez a három fajta van? Halidam teki. Mizús. Csak a tervezés közben lenne felhasználva, de most hasznosítják. Aha, ja, ez is okos ötlet. Bár úgy emlékszem, ennél többről van szó. Jó a narrátor. Kevin Brighting. És itt a credits, mint a kijátszottad volna a játékot. Nézzünk el balra először. Meg vagy? Na, örülök. Ez micsoda? Karbantartó szoba. De ez a játék elején még így nézett ki. Itt még amúgy nem jártunk. Szóval nem tudjuk mi ez. Oké, ez felvisz. És hogyha erre jövök, el is felvisz. Már csak benéztem, lehet még jövök. Oksi, várlak vissza. Az irodai óra. Az hangosabban kattogott, ami az én irodámban van. Direkt, hogy idegesítsen. Főnök irodája, ahogy készült. Aha, az elején ilyen volt. Tényleg használnak ilyen négyzeteket, amik így be vannak számozva. Érdekes. Aztán utána a textúrázott változat. Ez volt az elején, gondolom. Nagyon pucérvázlat. Király. Aha. Nézzük meg ezt a titkos utat. Lange, ott se voltunk még. Itt már voltunk. Ez a bejárat. Régen így nézett ki. Nagyon király. Ez elkezdett magától mozogni. Én megyek vissza. Négyzetek a tériosztás miatt kell, nem? Hát jaj, nagyjából érzékeld a teret, mikor mozog benne. Ha egyszínű fehér a padló, akkor nem érzed azt, hogy a karaktered mozog. Úgyhogy így hasznos tud lenni. Én általában ezt nem szoktam megcsinálni is. Az egyszínű fehéret használom, hogy valami gagyi mintát rárak, és azt használom, nem szoktam ilyen szépet csinálni. Perfect example of poor level design, textbook mistake. It's the kind of thing you'd pick up on intuitively if you had even the most fundamental understanding of good and bad game design. Fejlesztés 2 éve alatt 3 különböző időpontba vett fel felvételeket narrátor. Here, I'm just gonna make this easy on you. És ezek még az elejéből való felvételek, amiket a végső játékban nem használtak. Amivel igazából használták. Hiszen itt van. Stanley pushed the orange lever. Let's see. Stanley walked through the green door. Stanley pushed the big red button. Still nothing. Jó, menjünk tovább. Aha, nézzük akkor ide föl. Freedom befejezés. Aha, ezt megcsináltuk. Figyeltem ám.
Visszaszámlál, szabadságos visszaszámláló. Ja, hogy régen meg kellett jegyezni, hogy mi volt a szobában, és úgy kellett megnyomkodni, és ha megcsináltad, akkor az volt a befejezés, de hogy a végén utána összerakták ezeket az endingeket. Aha. A bétában így nézett ki. Hát most freedomosabb. Milyen tánc tangó is? Mióta tangózol? És milyen üzenetről maradtam le? Jaj, nekem. Holnap 8-tól egészen 11-ig edzésem lesz. Megyek táncra a suliba. 29-én fellépünk. Ez érdekes. Mióta tangózol? Ez egy exit. Még nem akarom. Monitor room. Elevator. Olyan monitor volt? Ja, voltam ott. Volt, liftem. Ja, igen, lehet, hogy volt én, igen. Aha. Hát én biztos nem volt. Aha. Visszaszámláló. Cargo lift. Ezeken a helyeken még nem voltunk, egyiken se. Így visszapörgött a visszaszámláló. Ez kicsit olyan, mint hogyha megnézted, milyen helyeket játszottál végig, de ugye még nem játszottuk végig. Ma óta? Akkor sok sikert hozzá. Nehéz egy kicsit, de meg lehet szokni. De akkor korábban tanultál azért táncolni. Hello, Zatox! És itt vannak gombok. A patkányokon kísérleteztek? Vagy van ilyen pálya? Ez nem rémlik. Mi ez a hely? Sending modell. Negyedik változatát a végének. Durva. Sending egy nagy gombbal ki lehetett kapcsolni az egészet? Az volt a vége? Menci. És volt 3 kar is. Trailerek, aha. Szép trailer. Nyomjuk egy gombot? Ide kell nézni és megnyomni, aha. Hát ez egy kicsit pixeles. Menjünk tovább. Nincs ez a rész. Jó. Kicsit megpörgetem. Ez az escape menü. Ez így nézett ki. Jó, megyek tovább. Ott voltam, ja, erre nem voltam még. Csak gyors átfutom, mert utána már nem akarok ide visszajönni. Ne legyen az, hogy valamit nem tudunk, ezt még néztük, itt nem voltunk fönn. Warzone. Egy ending, ahol űrlényekkel csatázunk. Az kemény. Jól néz ki. Itt se voltunk még, itt se. Valami zene. Kapcsolok szerintem zenét. Egy pici zene mehet. Megnézzük. Elég light lesz így. Jó lesz az.
Hogy vagyok? Meg vagyok, köszönöm szépen a kérdést. Minden okés. Most a héten tök ügyesen dolgoztam, jól haladtam vele. Streamek is mennek úgy, ahogy beígértem, most már nem tudom, 2 hete? 3? Úgyhogy minden úgy megy, ahogy tervezzük. Nem tudom, ez jó vagy rossz, de megy. Dua Lipa lavagain, ezt majd rak be kérlek. Oké. Jajjaj. Az elkövetkező 50 számban nincs benn. Úgyhogy rákeresek. Dua Lipa Love Again. Nincs rajta a listámon. Érdekes. Meghallgatjuk. Elintottam? Oké, elintottam. Na, az jó, szuper. Bédbetölt, megírtad? Írom. Narrátor e-mailek. Jó, hát ezt meg aztán főleg nem olvasom fel. Ezek pedig a régebbi verziók, hogy nézett volna ki az iroda, vagy hát az evolúciója az irodámnak. Aha. És akkor ez a mostani. Király. Ja, szóval haladok a build battle-lel. Nem tudom pontosan mikor lesz kész, de maximálisan ezen dolgozok. Nagy prioritással megy nálam. Nyilván a többiek fontosabb dolgokat csinálnak közben, mint a többi fejlesztő. Egy pici hangot, ha lehet. Ha lehet, hát lehessen. Tessék. Visszaszemlelő szoba. Na nézzük, itt az exit. Azt hiszem megnéztünk itt mindent. Köszönöm szépen hidratálást. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Jó hallani? A narrátort. Érthető, amit mond. Oké. Miki azt mondta, igen. Most a játék jelenleg be van kapcsolva. Kikapcsoljuk? Akkor véget ér. Letadok még egy icipici hangerőt a játékra, és hát nem tudom. Pillanat, ellenőrzöm, hogy... adjak rá egy kicsi hangerőt? Félek. Nem fogok. Kapcsoljuk ki. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. Nyomjuk escape-et és nyomjuk a quitot, csak úgy lehet legyőzni a játékot. Nem baj, én nem félek. You'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let... Au. Bibis lettem. Minden csont eltört a testemben. És abban a pillanatban meghaltam. Szerencsére már jobban vagyok, és itt vagyok az irodában. TC? Hát most nem. Fölkezdem is olyan játék, amit tudnánk együtt játszani, vagy együtt narrálni. Vagy hát elég szerintem, hogy narrátorral együtt narrálom. Nem kell még valaki, aki narrálja, hogy hogyan narrálom a narrátort. Aki narrálja a karakterem, ugye? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Szerintem ez ha kell legyen. Van egy ötletem.
Adok egy pici hangot még a játékra. De úgy, hogy lentebb veszem. Megjött a batya. Megjött a bátyja? Halli, Dani, mi új? Meg a hang effekteket is lentebb veszem. This is the story of a man named Stanley. Reméljük jó lesz így. Minden okés, király. Minden No rendben matter van. how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Ez milyen game? Kicsit mellékhatintottam, hogy elindítottam a LOL-t. Mindjárt bezárjuk. Szóval ez a Stanley Parable nek az újabb változata, ami elvileg idén jelent meg. És hát azt kell tudni róla, hogy nem sokat tudunk arról, hogy mi történik velünk, vagy hol vagyunk, vagy mit csinálunk. Fázol még, Viki? Kikapcsoltam? Oké. Okay. Kikapcsolom a fűtést, már megsülök. Szóval megyünk előre, és különböző döntésekkel különböző irányba visszük a sztorit, és ezáltal próbáljuk meg feltérképezni, hogy miről szól a játék. Nem egyszerű, de kiderítjük talán idővel. Ali Matyi, végre visszatértél Twitchre. Itt vagyok minden kedden és csütörtökön, az fixen, illetve szombatonként is, eddig azt hiszem mindig itt voltam, mióta beígértem. De ha szombaton is nincs más dolgom, akkor szombaton is itt vagyok. Úgy nagyjából, nem tudom, este 6-7 körül munka után igazából egyből kezdek, amint össze tudok készülni, úgyhogy igyekszem minél többet itt lenni. Na nézzük. Van itt még valami? Semmi. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Múlt héten kezdődött ez a menetrend? Akkor ez az 5. olyan stream? Jó, jó. Mindegy, a lényeg, hogy az így úgy tűnik, hogy működik. Szóval azt mondta a narrátor, hogy balra menjünk, de mindig ezt mondja. Menjünk balra. Egy dolgot még nem próbáltunk itt balra. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Kicsit lelécezte, úgy tűnik. Teljesen bezárja. Az előbb nem te kérdezted ezt, Dávid? De te kérdezted. Én az előbb mondtam, nem hallottad, hogy most nem megyek, mert nem tudnánk valószínűleg a játékról se beszélgetni, meg nem is tudnánk együtt játszani a játékot, úgyhogy most annyira nem lenne értelme. Majd legközelebb. Úgyhogy most csak hallgatni tudod. De írni tudsz, és itt válaszolok. És így hát nem tudom milyen minőségű, de szerintem amúgy így is tök jó beszélgetni. Én legalábbis szeretem. Jó, mondjuk én gépről írok. Stanley walked upstairs to his boss's office. Telefonra mondjuk nem olyan jó. Ja, lement a zene, ugye? Csak nem valószínűleg újra és újra ugyanaz zene megy. Aha. Picit halkítunk. Így. Szóval azt mondja, hogy menjünk felfele, de ugye lefele még nem voltunk, úgyhogy megnézzük, mi van lefelé.
sok lépcső van. Vagy nem gondoltam? De ne please, a lejzene az nagyon jó. Lejzene? Ezt nem tudom, hogy elírta, de... But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all? None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began Nekem to egy make kicsit other nehezebb figyelni strange a szöveget, observations. hogy szól a zene is. Mit Why gondoltok? couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms... Azt hiszem... Nem. Nekem ez nem passzol a zene. Na akkor nem tudok figyelni a szövegre. Sajnos annyira nem vagyok jó, hogy... Stanley was alone. Finally. This is great, he thought to himself. This is what I've wanted all along. I got what I wanted. Nem hiszem, hogy gondolt a Stanley. Ja, szóval... Nem tudom, ha majd valami unalmas résznél vagyok, ahol éppen nem beszél, akkor visszakapcsolom, de szerintem... Vagy nem, ugye én nem szoktam nagyon így angolul hallgatni dolgokat, valamennyire tudok angolul, de nem tudom, azért koncentrálnom kell hozzá, hogy értsem az angolt, úgyhogy inkább addig kikapcsolom a zenét. Arra gondoltam, de hát még magyar zene mellett se, de lehet, hogy az angol zenével se könnyebb, vagy ez lehet, hogy kevésbé zavaró, mert arra alapból nem szoktam annyira figyelni, de ja, mindegy. A lényeg, hogy inkább zene nélkül játszok. Van egy kis zene is. Adjunk akkor erre egy kicsi hangot még vissza. Miért így meg hangos lesz? Ez a Leaves zene. Szerintetek mennyire hangos? Jó lesz ez így. Full, ennyire fiatalos hangod van, köszönöm szépen. Azt hiszem, ez jó hallani. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Okay. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Nem, lefelé megyünk. De most már figyelni is tudunk. Nehéz a hangokra véleményt alkotni, úgyhogy szinte folyton a fülembe van. Ez a füles és folyton fáj tőle a fülem. Hát, ha gondolod, kihúzhatod és megpróbálhatod a gép hangját használni. Lehet, hogy nem hallotszódik be a mikrofonba, ha nem túl hangos. Tegyünk egy próbát? Vagy esetleg befeküdhetsz az ágyba egy telefonnal, és ott jól hallod. Kényelmesebb is, és nem kell hozzá füles. Ki már gépel? Érkezik a válasz. Onnan tudja, nagyon lassan reagálnék. De miért kéne gyorsan reagálnod? Más se reagál gyorsabban. Van valami hirtelen megoldandó probléma? Ott az ágyba. Nem hiszem. De hogy jónak látod. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy.
All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Tényleg nem látom a Why did lábam. doors close automatically behind him wherever he went? Tényleg And miért? for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. Akkor jó. He thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying, and began to gently float above the ground. Repülök. Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Mindigépen Now, voltam. hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Én nem vagyok normális. Everything will be fine. I am okay. I am okay. Még itt vagyok. Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Nem áll. This is the story of a woman named Mariella. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. Though she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this,
And in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Akkor jó. Fú, közben lemaradtam egy-két üzenetről. Na, én mentem az egyik haverunkkal beszélni, az Alex, te is ismered, na csá. Hali. Akkor majd később még találkozhatunk. Kezdesz szédülni? Bocsi. Az nem jó. Eddig nem kék helyre jöttünk ki, ugye? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Whiteboard ending. Kutyamód. Most már nem gombokat nyomkodunk, hanem kutyahangot adunk ki. Legyen kutyák, vagy nem? Mit mondtok? Ez igennek hangzik, kutyául. Úgyse fogom sokat nyomkodni, úgyhogy igazából mindegy. Hát akkor próbáljuk ki. Nem mondtatok nemet? Ti vagytok. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Azt már kimaxoltuk a baloldali részt. Már nem maradt semmi lehetőség. Menjünk jobbra. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Tökéletesen Perhaps he tudtam, így wanted van. to stop by the employee lounge first, just to admire it. Igen, kíváncsi voltam a lounge-ra. Hát ha van itt valami érdekes. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Együnk egy kávét akkor. Ott megy apuka, és ő? Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Meg is nézem. Mindenki eltűnt, természetesen ilyenkor festmény néz az ember. Tuti. Iszogatunk, nézelődünk. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. Na, It's possible sérteges. that this is why everyone left. Igen, az egész épületben mindenki elment, mert idegesítő vagyok, és sok időt töltök itt, bocsánat. Stanley sat around waiting for more dialogue, but when a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. Tényleg? Mi lenne az üzenet? Hogy nem maradjak itt? Nem fogom fel. Lehet, hogy még itt kell maradnom. Ücsörögnöm kell. Ezért vagy egyedül home office-ba. Basszus. Miket nem tudok meg ebből a játékból? Az egy... Hát nem tudom milyen bögre. Oké. Nem működik a gép. Kutyahangokat ad ki. Kók. Egy kókot kérek. Coca-Colát. Nem működik. Nincs pénzem, lehet az a baj. Hát jó. Azt hiszem már nem fog beszélni hozzám a játék. Utál engem. Sárga bögre, görbe bögre. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Itt ugye elmetek balra, és ott akkor a meeting roomba kötök ki.
Viszont elmehetek ott lefelé is. Ez itt a karbantartó hely And so amúgy. he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Igen, egyenesen mentem tovább. Aha, nem. Rosszul gondolta. Az ugyanaz a befejezés lett volna, úgyhogy arra már nincs értelme elmennem. But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go, from here it's, left. Balra akartam menni? Oké. Oh, no, it's to the right, my mistake. Nem balra? Ja, hogy jobbra? No, not the right. Ah, Why would merre I have volt? ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? Ha? Valahol csak felírtad. We went down right, left, down, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Tuti, erre kell menni? Most már félek. Nem hallgattam rá, és ezért szivat? Hát lehet, de amikor hallgattam rá, akkor is megszivatott, úgyhogy... Ja, nem, akkor végigértem a játékon. Ez csak ki kell próbálni új dolgokat. Fekete bika pata kopog a pepita patika köveken. Köszönöm szépen. Edzitek a nyelvem. Elmondtam. No, this isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to... Jó, ezt ami már láttuk, de ha előbb jöttünk volna, akkor spoiler lenne, ugye? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. Ne kezdjük újra. Suppose we don't wander so far off track, Okay, from the top. Ne. Késik a stream. Ja. Én csak azért hittem, mert azt mondtad, hogy nem tudod milyen bögre. I hate Mondays. Ebből elég sok bögre van. Mindenki utálja a hétfőket. Beférek az asztal alá? Nem. Na nézzük, mi van itt. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Akkor kék volt. Most meg már szép. Szokásos iroda. Ezt már szeretem. When Stanley... Wait, what? No, I restarted. I swear, I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Nem jól intottad újra. Change. Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Én nem változtattam semmin. Nem. Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Come, Stanley. Let's find the story. Keressem meg a sztorit. Szerintem... Erre van. Nem csukod be, ugye? Ez a túloldal lehet, vagy? I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? No. Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? Várj, erre még nem voltam. Na jó. Ádám bátyám pávát látván száját tátván pávává vált. És most azt is elmondom, amit írtál. Ádám bátyám pácát látván száját tátván pávává vált. Tökéletes. Többi munkanamat is utálom. Még szebb volt. Érdekes volt, változatos. Ha lesz ideje, majd elolvas a csetet. Így van.
Ja, de nem tudta, hogy feladat, hogy elolvassam. Azt gondolta, hogy csak úgy leírta, vagy valami. All Nem of lesz, his hogyha co-workers were hozzáteszi. gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Lehet, hogy nincs meg a memóm. Folyton elhagyom, most már úgy tűnik. Csak nem utáld a hétfőket. Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Menjünk vissza? Vagy mit menjek fel? Hát ott hagytunk valamit. Nézzük meg. Aha! I knew we'd miss something. The story. Here it comes. Aha. Innentől kezdi egy kicsit megbaszni az agyadat az épület. Nagyon jó lesz. Az a baj, hogy mindig félrenyomom a V-betűt. Nem baj. Lehet, hogy van egy plusz kisjátékben, hogy gyűjtsd össze a bögréket. Lehet, hogy lesz. Majd meglátjuk. Vagy B vagy C lesz belőle. Megesik. Én is régen a C-t meg a B-t. Meg a V-t, ezeket elgépeltem. Meg az N-et. Hát mindent elgépeltem. Szóval látható, hogy innen jövünk. De itt ha benézünk, itt nem azt látjuk. Aha, innentől még gyanúsabb. Aha. No, wait, never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our step. Hát jó, próbáljuk újra. Nem innen jöttünk szerintem. Nem volt ennyire kringé ez a hely. Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Do you remember, Stanley? Nem You igazán. know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! Easy, köszönöm I know you szépen. put in a Kijátszottam a lot of hard játékot. work, and it really paid off. So, good job. Oh no. No, I don't feel right about this at all. De We ez both így know jó. you didn't put in Nyertem. any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Dolgoztam, egy csomót Okay. mozogtam. I'm getting weirded out by whatever this place is. 20 kilométert I don't care sétáltam what might happen this virtuálisan. time, I have to restart. Ne, indítsd újra. Pedig végig tök közel van az F-hez. Ja, azt is el lehet. Miért nem figyeled? Én? Mi várjál? Sok mindent el tudok gépelni most, hogy próbálok rászokni arra, hogy nem figyelem a billentyűzetet és úgy írok. Hát tudod, ez a vakon gépelés. Az azért menő. De ja, érdemes megtanulni a 10 ujjas gépelést, és utána, ha az már profin megy, akkor utána mehet a vakon. Meg érdemes ellenőrizni, mielőtt elküldöd az üzenetet, tehát miért megnyomod az Enter-t, ránézel az üzenetre, és látod, hogy elírtad, akkor módosítod. Persze ez telefonon ugye kevésbé látható, mert általában kisebb hely van az üzeneteknek. De gépen azért jóval könnyebb. Így is elírom. Hát akkor meg úgyis mindegy. All right, I've got a solution. This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable adventure line. Jól néz Just ki. follow the line. How simple is that? Ez nagyon könnyűnek tűnik. Erre akkor kitérünk, jó? Itt is szétnézünk. De igazából mindegy. De vakon 10 ujjas gépelés, nem szépen úgy kezdjük, hogy mostantól nem figyelem a billentyűzetet. Hát ja, az úgy nehéz. Mi volt olyan vicces, Viki? Sztori? Ja, bocsánat. Szerintem nem erre kellett menni. Vonal. Én erre megyek, jó? Mit mondasz, vonal? Szia, vonal. No, I'm done. We're leaving it up to the line from now on. Kicsit elhagytam a vonalat? Bocsánat. Jó, visszamegyek, na csak ne sírjál.
Képet figyelményünk egészen, hogy rögtön bénzt a fejemben. Akkor jó. Aha. Sziászozunk? Oké. Kikerüljük a dobozokat. The line knows where the story is. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Megyünk. Here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself? Okay, Stanley, I need to follow this train of thought for a minute. Just stick with me. Now, we can both agree that the nature of existence is in fact a byproduct of one's subjective experience of that existence, right? Lehet. Now, if my experience of your existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my own relative experiential mental subjective construct? Whoa. Hang on. Kicsit sok. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure where I was going with all that. You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Érdekes zene. Ez kalandos zene. Erre kéne mennem? De két ujjal gépelsz, talomba kan gépelni? Hát végül is. Ja, hát jó. Erre jöttem. Na jó, kövessük a vonalat. Egyre szebben fest. Nem tévedtem, mert pontosan tudom, hogy merre megyek. Csak követnem kell a sárga vonalat. Na jó van. Szökünk! Engedj szökni! Ez a Big Story. Imádom, eddig a kedvencem. Na ha valami szétcseszi az agyad, hát az ez. Csak most nem tudom, hogy most erre menjek, vagy ugye épp most erre, csak ugye hogyha innen nézem, akkor ugye erre. Innen jöttem? Várj, ez előbb a végén volt. Nézzük. Aha, ja, de hogy itt, aha. Aha.
Csak erre kéne menni. Mert innen jöttem. És ha innen jövök így erre, akkor... Ez így jó. Csak ha erre... De erre is jó. Honnan jöttem? Jó, legyen erre. Wait, cut the music. Okay. Go back and look at that fern. Oh. Stanley, this fern will be very important later in the story. Életem Make sure páfránya. you study it closely and remember it carefully. You won't want to miss anything. Szia, Szaldi. Írtad, hogy kezdi megérteni, hogy össze-visszamész, és kire gondoltál ezzel? Szerintem én. Oké, szóval meg kéne jegyezni ezt a páfrányt. Segíthetek megjegyezni? Kiállnak belőle dolgok mindenfelé. Igen, ez alapján pontosan fel fogom ismerni később is. Csinálnék róla a képet, de ez csalás lenne. Wait, what? We're back at the office? No, no. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Igen, na jöttünk. Is any of this ringing a bell? Aha, azt keresztezte a sztorit. Aha. No, not again. Line, how could you have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Well, I can't take this anymore. Te hoztál ide. Restart. Nem áll. Mikor ment a játékban arra, amerre elő van írva? Esküszöm. Mikor ment a játékban? Ja, hát én próbálkozom. Tényleg, most egészen jól követtem a vonalat, nem? Én csak kicsit szétnéztem. De... Most az a kérdés, hogy mikor ment neki egy játék? Hát igen, szintén jogos kérdések. Hát lehet, hogy ez menni fog. Mert, ja, ezt más se érte, és én se, úgyhogy egy szinten vagyunk. Ja, igen. Ne, azt se szoktam követni a szabályokat. Próba szerencsére, nézzük. Na, meghalt a narrátor? You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Én Why igen. can't we make up our own story? Something Nagyon te is. exciting, daring, mysterious. Na jó, a nézők is. This all sounds perfectly doable. Why Nagyon don't we mindenki. simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Ez izgalmas. Oda még sosem mentünk. Now, yes, this is exciting. Keep Just on. me and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could be anything. What do you want our story to be? Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it. Legyen valami menő. Oh, no, not you again. Összeköpt a Stanley, vonal. I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story. No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it, and we should be fine. Nem lesz baj, ez nagyon szépen rajzolt vonalak. Szerintem jó lesz. Már nem is ad másik ajtót. Nem, mert elrontom. Jó, de felmegyek. Jó, nem. Menjünk tovább. Ez egy nagyon szép környék. Ah, a choice. We get to make a decision. From here, the story is in our control. Wow! How important we mustn't squander the opportunity. In fact, I believe I need a minute to think here. Just walk in circles for a minute. Okay, so I know that each door has to lead somewhere, which means that öröklázadó, somewhere, the haha. place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley,
Our destiny awaits. Menjünk a jobb ajtón. Aha, már a balzár van. Hát, vár a Destiny, nézzük. Oh, hold up, what's this? The confusion ending. You're telling me that's what this is? It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game, what, eight times? That's really how all this goes? It's all determined? So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? My mind goes blank simply because it's written here on this thing, wall. Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't do it. I won't do it. I won't do it. Okay. Akkor itt maradunk. And the timer stopped? Does that mean, did we do it? Did we break the cycle? The, whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? Nem tudjuk. So. De beállok a sarokba. Begugolok. I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story, wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey. Though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, if you... Miért intottad újra? No. All of his co-workers were... Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Nem tudom, szerintem ez a szérodán. Azt hiszem. Nem, én kapcsoltam ki, nem tudom ki volt. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Nem. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Kedvenc szobám. Wow. Yes. This room. What a beautiful room. What a gorgeous, gorgeous room. Thank goodness Stanley had taken this detour on his way to the meeting room. Life without having experienced this room was now too horrible even to consider. Hát akkor maradjunk még kicsit. Kattog az óra? Yes. Really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Nagyon, nagyon jó. Na jó, menjünk tovább. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Hol vezetett ez? Ez levít, ott kinyílt a megfelelő ajtó, ott elmentünk és... Ja, az rossz helyre vitt, aha. Oké, akkor menjünk tovább egyenesen, ugye erre még nem voltunk. Vikit amúgy, vagy? Csak már szeretnéd, tudok várni 1,5 percet, hogy visszaérj. De ha így tudod nézni, meg hallgatni, akkor persze nekem így is jó. Addig megnézem ezt a festményt, míg Vikihez elér a kérdés. Egész szép festmény. Nem tudok ilyen szépen festeni. Hogy valaki ügyesen tudjon festeni, ahhoz jó, hogyha szépen ki tudja keverni a színeket, a színárnyalatokat. Az egyik legfontosabb.
Meg hogy ne csorogjon le a festék a papírról, az is nagyon fontos, mert akkor elverik a seggedet, ha összekened az asztalt. Oké, nézzük meg erre. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Hát igen. Nem rúgtak ki, mert jó vagyok. Na nézzük. Ha leugrunk róla, miközben mozog, az halált okozhat. Ha nem megfelelően használjuk, az $1000 büntetés. Hogyha leugrunk róla, az $5000 büntetés. Nézzük, mennyi pénzünk van. Hát semennyi. Főnökünk sincs. Hát jó. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. És most innen I'm not leugrok. your enemy, really. But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. Nagyon erős vagyok, köszönöm szépen. Top 1-es vagyok. Mindent egyhitelek a játékban. Ennyire jó vagyok. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Lehet. Haha. New content az nekem még nagyon új, nem merek When bemenni. Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Nem. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Yes. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Megnézzük, milyen ez a szoba. The lounge was sublime, a work of art. What was it about this room that called so deeply and so personally to Stanley? Its grace, its subtle charm? No. Stanley knew it was something deeper, something darker. Mi lehetett az? Valami nagyon sötét dolog köthet ide. Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating. Jó, that even megyek. but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. No. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Használjuk a liftet. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Elfelejtettem valakit. Stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Van Your barátnőm. chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. She's been waiting. Vár a szerelmem. A feleségem. Életem értelme. Jézusom. That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. Nem merem. Nem. Kihúzom a falból. As Stanley picked up the phone, a white light engulfed him, filling him not just with radiance, but with hope. Hope for a life reunited one... Wait. Oh, goodness. Stanley, did you just unplug the phone? No, that wasn't supposed to be a choice. How did you do that? Nem You tudom. actually Kipróbáltam. chose incorrectly. I didn't even know that was possible. Let me double check. Senki nem húzta még ki, vagy mi? Oh, it's definitely here, clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see...
No, that's not possible. I can't Na, believe na, it. mi történt? Why had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. Nem vagyok Stanley. I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Choice. It's the best part of being a real person, but if used incorrectly can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Az jó. Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Ah, welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. Menjek erre? Oké. Innen jöttem. Tudok menni visszafelé? Visszakárom a sztori elejére? Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Imagine the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Mi a picsa? Ezt a játékot nekem találták ki, látom itt már hülye gyerek biztos. Ajaj. Ennyi? Ennyi? Egy út vezet tovább? Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Na. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Meddig lesz már ez a játék? Amíg nem végzek vele. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late.
Érdekesen néz ki ez a szekrény. Aha, furcsa, furcsa. Jó van. De nem, visszajövök gyorsan. Erre. Még egyszer mondjak rosszul. Haha. De ez nem lehet jobb. Jó, menjünk arra. Na, is írtad. Na, elrontottam a játékot? Oh, it's ruined. I can't believe after everything we talked about that my story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone? Left here like so much garbage. It's worthless now. And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever. Reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? No. To destroy all of my work? I don't know. What do I do? Csak játszunk tovább. No, I have to. I have to shut the game down. I have to. Nem. I have to. Nem. Nem már. Miért csinálod ezt velem? Én nem tudtam, hogy nem szabad kihúzni. Az igen. Űrlények is jönnek, értem. I'm here. I'm still here. Here in this pile of rubbish. With you. You. Who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. Bocsánat. What, did you think that would be funny? Igen. You just had to see? Didn't I impress upon you how important it was to be like Stanley? He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you? You're a child. Oh, my story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard to make... Hoppa. ...behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Vikis, privátban szeretnél beszélni? Privátban szeretnél beszélni? Rendben. Fél másodperc technikai szünet. Újra itt vagyok, és újra van hang. De igazából utána mindig el kell mondanom, hogy miről beszéltünk. Vagy hát olyan dolog, hogy na. De hát őket is érinti, tudniuk kell. Ez a streamet érinti, a mostanit is, meg a következőt is. Csak tudni kell róla. Szóval, ja, részben azért választottam ezt a játékot, mert ez Vikit is érdekli, és nem szeretném, hogy lemaradjon róla. Ezért azt beszéltük meg, hogy 10:30-ig fogok ezzel játszani, és utána, hogyha nem végzek a játékkal, akkor váltok egy másikra, és legközelebbi streammel folytatjuk ezt a játékot, hogy ő is tudja nézni. Remélem nektek is jó így. Bár gondolom sokan akkor is elmentek 10:30-kor aludni. Hát, hogy úgy alapból is, tehát, hogy ja, majd meglátjuk. Na nézzük. Szerintem én még mindig jobbra akarok menni.
No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Oké. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always Még putting the hamarabb story is. first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Oké. No! Why did you do that? Quickly, hurry Én back. erre szeretek menni. Behave exactly as Stanley would. Mert legtöbben... That means értem. choosing responsibly and always putting the story Örülök first. neki. I'm quite sure you'll be up to the task. Mert annak, hogy Just maradsz. follow my lead and Nem you'll be annak, hogy ők fine. elmennek. All right. Már When ha Stanley elmennek. came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Jó legyen. Most akkor rendben van az iroda? Igen, normális méretű székek, minden. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Muszáj. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Lezárták a levezető utat. Kis gonoszok. Gonosz narrátor közösség. Itt kiszökök. Hát erre nem gondolt. Aha. Ezt is bezártad? Szégyeld el magad. És ez? Még ezt is bezárta. Be tudok kukucskálni? Aha. Az szép. Eddig nem így nézett ki a főnök irodája, nagyon nem. Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover csak nem not csak an lezárta, indication of hanem any el is human tűnt a life. lefelé Shocked, vezető unraveled, lépcső. Hát Stanley ja. wondered in disbelief who Ez a orchestrated rémámaim this, egyike. until he saw the door with a voice receiver next to it. Nem tudsz lemenni a Surely behind lépcsőn. this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Night Shark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Mi? Én belemondtam a kódot? Ide? Csókolom? Stanley spoke the code. Night Shark 115. He spoke it into the receiver, right there on the wall. Igen. Jó napot. I'm sorry, is there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. This is Okay. a crucial step. Oké. Mi volt? Bocsánat. Okay, fine. You're not going to do it, but you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. Bocsánat. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... Ne sérteges. When Tessék? Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Tényleg arra ment? Stanley? Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. I need you to walk through the door. Are you listening to me? Can you hear me? Is everything all right? Stanley, this is important. The story needs you. It needs you to make a decision. It cannot exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. This is more important than you can ever know. I need this.
The story needs it. So, you hear me? Are you there? Are you listening to this? Stanley, are you there? Itt vagyok. Okay. Csak nem vagyok Stanley. Yeah, I can wait. Azt hiszem, most. You need time to decide. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all right. I'll wait for you to decide what's the right thing to do. Take as much time as you need. Oké. Gondolkodok. Csörög a telefon. Ez. Hello. Good morning. Thank you for contacting the Future Happiness Foundation. We are confirming your shipment of 1,327 cardboard boxes to your place of work. Can you verify that this is correct? Yes. Excellent. Your order will arrive shortly. Thank you again for contacting the Future Happiness Foundation. Ajaj. Imádni fogom a Future Happiness-t. Narrátorom feladta? Megunta a játékot. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Nem. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Standing now in this incredible room, Stanley for the first time understood true happiness. Then the feeling went away, and he felt sad again. Then it came back, and lingered for a minute or two. Now it's only half there. Just a kind of, tingle. Ott is van egy bögre. Ez hasznos. Yes, really worth it being here in the room. A room so Kifingattos utterly bögre. captivating Nagyon jó. that even though all your co-workers have must Hát but én- eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. No. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Itt is le lehet esni? Jó, esünk le a liftről. Az a tuti. Look, Stanley, I Oh, think nem perhaps esek le. we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. Akkor megyek. That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. Hív a feleségem. Fölvegyem? Mit mondtok? Hát jó, nem marad sok választásom igazából jóban, akkor felveszem. Úgy. Ezt akartátok mondani. Köszi. Halló. Hello. Oh, Stanley, is that you? Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. All right. Okay, there we go. Tök jó All right, hangja now, van. I want you to come in and tell me all about Your day. Gotcha. Gonosz Oh, vagy. come on. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? Hát I'm biztos trying to benne, make a hogy van point here, Stanley. feleségem. I'm trying to get you to see something. Come inside. Let me show you what's really going on here. Nem megyek. Sorry, but you're in my story now. És ide rakott egy falat. Hát, ne.
Ne. Ha te hívsz, akkor felveszem. Csak azt nem hallom, az nem csörög így. De lehet, hogy megcsinálom majd, hogy így csörögjön a telefonom. Ez egy gonosz fal. Csak a Ági van. Jó, akkor bejövök. Legalább neki This is a bejövök. very sad story about the death of a man named Stanley. Nyomja meg a H betűt. Jó van. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. Nyomja meg a G-t. Jó. Look at him there, pushing buttons, doing exactly what he's told to do. Hát, mint a Now kanapén. he's pushing a button. Asztal Now lett. he's eating lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. Nem nyomom meg. T betűt nyomok. V-t, B-t, escape-et. Jó, azt nem. Ez csalás, ugye? Melyik ide be tudok jönni? Nem? Nyomjuk meg a Z-t. But in his mind, he can go on fantastic adventures. Lett egy tévém. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. It was wonderful, and each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him. Nyomja meg az U betűt, hogy tévét nézzek. Tévét akarok nézni. Let's go! And so he began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. The thought excited him terribly. Eltűnt a tévém. Töltsek időt a srácokkal. Jó van. So he went Menjünk. further. He imagined that he came to two open doors and that he could go through either. At last, choice. It barely even mattered what lay behind each door. The mere thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. Készítsem el a vacsorát. Rendben. As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room with monitors and mind controls. Béna a szobám. Down another was a yellow line that weaved in many directions, and down another was a game with a baby. De milyen pici And he lakás. called it the Stanley Parable. Mondjuk a gyerekeimnek egy sztorit. Sima. It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again, and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. Szeretlek, feleségem, tessék. But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends here, the more invested he gets, the more he forgets which life is the real one. Menjek aludni, az jó ötlet. And I'm trying to tell Persze csak a him játékban. that in this world he can never be anything but an observer. That as long as he remains here, he's slowly killing himself. But he won't listen to me. He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. Ne nyomjam meg. Oksi. Helyette más gombot nyomok. Nem akarok reggel a munkahelyemen lenni. Nem. De te egy gonosz játék vagy. Jó, megnyomom. You see? Can he just not hear me? De baszódj meg, That azért. he'll understand Azért that nyomtam every meg csak. second he remains here, he's electing to kill himself. How can I get him to see what I see? How can I make him look at himself?
Megkérdőjelezek, mindent megkérdőjelezek. Például azt is, hogyha meg 8x-et, azzal nem kérdőjelezek meg semmit, vagy pont, hogy mindent megkérdőjelezek, hiszen nem biztos, hogy azt fogja csinálni. Hát nyomjuk meg. I suppose I can't, not in the way I want him to. But I don't make the rules. I simply play to my intended purpose, the same as Stanley. We're not so different, I suppose. I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried again, and Stanley pushed a button. Nem akarok meghalni. Ugye nem nyomtam meg, hogy halljak meg. The end is never. No, nem nyomtam meg. Francba. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Megjöttek a dobozok, amiket rendeltem. Kedvenc dobozaim. Úgy tűnik, nem vette át senki. Félek a new content-től. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Nem hiszem. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Stanley felt lightheaded, butterflies in his stomach, giddy in a way he had never known before. Was it this room? A connection between the two? Could a man love a room? I mean, truly, truly, deeply, madly. Szoba, szerelmem. Ó, igen. Benned vagyok. Szia, Eglosz, Mizu is. Really, really worth it being here in the room. Ó, Anna. The rooms. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. No. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Minden okés, velem is szerencsére. Most úgy tényleg minden okés. Please. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Pöppet hangos a narrátor? Hangosabb, mint én? Mit gondoltok többiek? Tényleg túl hangos? Lehet akkor hangosítok a fülesemen. Várjunk csak, így lehet, hogy jó lesz. Jaj, félrenyomtam. Megnézzük. De lehet, hogy már én beszélek halkan, mert este van. Aha. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Aha. Szerintem meg nem tudom. Halkítok akkor egy kicsit. This is the story of a man named Stan. Hát, ha így már jó lesz. Oké. Most jónak tűnik. Ezt előbb írtad, mint hogy halkítottam volna. Akkor hazudtál nekem. Át akartál verni? Szóval a piros ajtót választottam. Rendben. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. Ja, hogy a piros. Aha. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door.
Ja, hogy a piros ajtó. Aha. All right, fine. Go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. You see? There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out specifically for you? I Igen. don't think I put a lot of time into that, because I did. And in the end, it was all for nothing, because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Yeah, Work Mac. with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Skill Let me take tree-t a akarok. stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Oké. Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Egész jó. Okay, so we're getting somewhere. Clearly there's something here that speaks to you. If I can be honest here, I really don't have any idea where I'm going with this. This whole third door thing was just a stab in the dark. But I guess you're into it, so let's keep this party train rolling. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Hoppá, kis top lista. Aha. Good Old Neil az első. Ez vagyok én. 9328. Ja, hogy mennyi idő volt nekik megfelelő ajtón átmenni. Aha. Csak a legrosszabb 3% a játékosunk választja a kék ajtót. Érdekes. Jó sok ajtón átmentek, jó sok lépést tettek, jó sok. Na nézzük. Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Igen, most hát top 1 akarok lenni. Hey, I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. Nézzük meg. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. Top 1 gémnek I think tűnik. the art world will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. 4 órát why don't you játszak give vele, it 4 sima. hours of play to make sure it's effective. Be sure to keep notes on your experience. Jó Isten. Ez nagyon hangos. Le lehet ezt szalkítani? Csókolom. Mert meghűlök. Úristen. Oké. Elengedtem. Bocsánat. You heartless bastard. Did you do it because you hate babies or purely to spite me? Because Bocsi. if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain.
Let's see. What do we have here? Még a játéknak? Oké. Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. Bocsánat, kicsit lassan tölt be. Kicsit merev lemezről játszok. Aha! Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted, erotic purpose. Yes, that must be it. What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stanley, and it seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. Menjünk. Milyen jó szél. Jó szél hangok vannak. Aha. Csak körbe mennék. Pedig mintha gyorsabb lettem volna. Nem? Nem lehet lelökni? Nem. Nem lehet megkerülni? Ne. Át lehet rajta bugolni? Oké. Ezt csak kipróbálnám újra. Szép játék. Kicsit rajzoltak ott távol a hegyek, de jó. Érdekes. Ez a googolás nem teljesen arra lett kitalálva, hogy működjön néhány helyen, de azért egész jó. Oh no. No, it can't be. Mi? Mit nem lehet? Menjünk erre. Ez jó útnak tűnik. Mi ez a tábla? It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Oh, thank goodness, Stanley. What a close call. You nearly wandered off into that thing. That big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. De ez open world játék. Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Imádom a nagy falakat. Mehet. Okay, I think this will be just the thing. No. Pedig már kezdtem élvezni ezt a játékot. Na, eljött az ideig kicsit See, this is exactly what I had in mind. Just a nice big box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. Now this is game design. Stanley, if you manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. Én bárhol el tudok tévedni. Easy peasy. Okay, so what exactly do we do here? Let's see. There are lots of cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together? Yes, I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Ó. De hova kéne belőni? Melyikbe? Mondjuk a kékbe? Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Yeah, Stanley, I have a thought. And I realize I'm not a sportsologist, but if one ball generates a certain amount kicsit nem vagyok jó ebbe a játékba. then surely multiple balls makes for an even more euphoric sports experience. I'm going to try it out. Here comes another ball. Go! Yes! Oh goodness, that really does feel amazing, doesn't it? Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. I simply have to have more. I'm insatiable. More balls! Hoppá. Hát ez hiányzik az eredeti játékból. Nincs benne ennyi labda. Are you enjoying this, Stanley? Are you having fun?
Is this a real video game? Nagyon király I sure szerintem. hope you're having a good time, because guess what? It's over. That's right. Igen. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. No. Besides, you need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I'm structure. I'm your sense of purpose. And since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. Somehow, I don't think you'll enjoy it as much. But who knows? You're an inventive kid. You'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Take care, Stanley. Oké, el leszek itt. Szép épületek, meg minden. Azért szép lassan mozognak. Hold on. Hoppá, What hoppá. are you doing? Kicsit leestem. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. De, How gyere. will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back. Gyere le. Érdekes iroda. Semmit se látok. Hopszi. Kicsit leestem. Aha. Oké, nagyon kellemes hely. Hát jó, menjünk valamerre. Ott a fény. Let's go, fény. Kedvenc lámpám. Aha. Ennyi? Ez az én irodám, 427-es. Hát jó. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice, and if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. Itt a vég. Újra itt. I can't wait to tell this story to my co-workers, Stanley thought. How amusing they'll find it. Oh, won't we all just laugh and laugh at the time I thought everyone had gone missing. Kis vicci. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Okay. The lounge was grand, majestic, perhaps too majestic, like a combination of a much smaller version and a much larger version of this exact room. It all made Stanley uncomfortable, and he started to bleed a little. This made him smile. At last, proof that he was human. Véreztem és mosolyogtam, hogy ember vagyok. Rendben. Yes, really worth it being here. Okay. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. No.
Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Stanley all right, fine, go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. You see? There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map, because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out specifically for you? Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end, it was all for nothing, because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what, let me take a stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Nem itt jöttem be. Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Átverve érzem magam. A 1? I mean, I can understand if you had reservations, you saw ways the game could be improved to more fully express itself mechanically and artistically, but a 1? That's not even helpful. What am I supposed to do with that? But I guess it isn't my place to judge. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Oké, nem arra akarok menni, hanem balra. Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Gonosz voltál. Hey, I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. Nem. Nem. Gonosz voltál. Nem. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. When Stanley came to a set of 2 open doors, this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Push, Stanley. And here it was, the lounge. What a room, Stanley thought to himself. What a room, what a room, what a room. This is what Stanley thought. What a room. What a room, what a room. What a room. Va-va-voom. What a room. Yes. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. No. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Okay.
Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. Bényítva I'm van. not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Okay. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think I have a solution. Here, let me show you. Hát jó. What do we want? What are we looking for? Na nézzük. Here. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If Tell we me, kiddo. just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Ez nekem egyre homályosabb. Milyen király. De mi van itt? Van zöld is. Hát jó, ide költözök. Ezt fogjuk nézni örökké. Mit szóltok? Mehet? Kicsit belassult. Szóval vagy ide megyek. De jönnek a piros pöttyök. Tetszenek. Megnézem közelebbről. Á, nem enged le. Azt hittem le lehet esni pedig. No, wait. Where are you going? Nem tudom. Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. Nyugi, nem esek le. Tök ügyesen tudok lépcsőzni. Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Nyugi, nem lesz baj. Please, Stanley, think about what you're doing. Oké, menjek itt le. Így jó. Tessék. Visszajöttem, jó? Rendben vagyunk? Itt a biztonságban. Good, good. We can't be too safe. Promise me you won't go back there. Just stay here. Hát, csak kíváncsi vagyok, hogy ez hol vezet. No,
What do we talk about? You're risking everything we achieved here. Jöjjek vissza. You are going to stay here, aren't you? Nem. Sajnálom, meg kell tennem. You Nem heard me maradhatok itt before, didn't örökké. you? You will die. What about this isn't getting through to you? Jó, akkor visszamegyek, na. Wow! Jó, hogy visszajöttem, ez szép. Nagyon szép, megyek oda. Mi történt? Valami meglátszott. Ne. Én ezt nem akarom megtenni. Ne csináld. Nem tudom elengedni a gombokat. Rátagott a kezem az egérre, ne. Kérlek, ne. Veszélyesnek tűnik. Még valami bajunk esik. No! Oh, thank God. Jó vagyok. You lived. No. What are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Sajnálom, meg kell tennem. Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for me? Megpróbálhatom, bár kicsit lassabban mozgok. Kicsit eltört a lábam? Yes, perhaps you can. Perhaps you finally see what I'm talking about. Eddig is voltak csillagok. I know you'll see that we can't be happy if we leave this place. You can see that, can't you? De muszáj elhagynom. Nem maradhatok itt örökké. Lassan abba kell hagynom a streamet. Streamet? A játékot? No, Streamet még nem kell. perhaps not. Sajnos nem, sajnálom. Muszáj befejeznem a játékot. My God, is this really how much you dislike my game? That you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You are literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Jaj, hát ilyen hangon beszélt, de muszáj. Nem tudok más csinálni itt. Sajnálom. Meg kell tennem. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. It looks like you wanted to make a choice after all. Well, this one is your... Bocsánat. De itt egy kijárat. Francba nem. Hát akkor ez van. Bocsi. Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. Kitört a nyakam. De csak egy picit. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Még egy dolgot megnézek. Valószínűleg ez nem fog máshoz vezetni, de csak kipróbálnám. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. It was okay. Ennyi? Oké. Ez a legokébb oké szoba, amit valaha láttam. Gonosz narrátor. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Nem. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time.
There's someone you've been neglecting. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Hoppá, Why, lebukkoltam. I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Okay. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Eltolt az ajtó. Azért bemegyek. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. Hát itt nincs másik ajtó, úgyhogy legyen. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think I have a solution. Here, let me show you. Egy pillanat és jövök vissza. Vissza is tértem. Hoppá, még egy dolgot akarok csinálni. Egy fél pillanat és visszajövök megint. Aztán majd elmesélem.
Oké, itt is vagyok. Remélem nem értetek meg. Szóval, mivel ugye hát körülbelül fél 11 van, ugye megbeszéltek alapján, akkor ezt a játékot abba hagyom. Visszakapcsolom a zenét, hogy menjen halkan. Most már mehet. Na, jó lesz. Nem. Na, jó lesz. Pici hangot adok a fülesemre. Okés. Jaj, abban maradt a loading. Szóval, ezt itt abba hagyom, és innen fogom folytatni. Kérdés az lenne, hogy akkor mit játszunk most. Gyorsan átírom addig ideiglenesen Just Chattingre, aztán kitaláljuk, hogy mi legyen. Na nézzük, elkezdtük például a DS3-at. Abba is párat ugye haltam. De igazából most nem vagyok annyira szerintem ellenség előtt, ahol így elakadtam volna. Na hát valami újabb dologgal játszanék most. Mert ugye nem a játék régi, hanem hogy már viszonylag sokat játszottam vele is. És valami olyasmi játszanék, amit nem tudok még fejből. Hát vagy a Vampire Survivors van, ugye, amivel még haladhatok. Ez valamennyire félbe maradt. Vagy faktoriózhatok, az már egy ideje ugye nem volt. Ezt egész sokáig tudom csinálni. Ahhoz a játékhoz csináltam képernyőt, nem. Akkor viszont azzal nem fogok játszani, meg azzal sem. Lehet nem is így kéne néznem. A Dead by Daylight az most fönn sincs a gépemen. Ez fönn van? Nem, a Sims sincs fönt. Oké, nézzük inkább mi az, amiket szoktam streamelni. Lehet haladok a poéval. Legyen az. Ha már így megszavaztuk. Szerintem jó, szerintetek pedig tök mindegy. Ja igen, nem mondtam, most éppen amúgy patch-el, de csak 500 mega, úgyhogy pár másodperc múlva elindul. Addig gondoltam, ránézek a Discord értesítésemre, hát kaptam valami fontos üzenetet, de ahogy látom, szerencsére nem. Úgyhogy nyugodtan mehet ez. Na, már 75%-nál jár. Addig átírhatom a játékot. Remek. A chatet kell majd még átraknom. És meg is leszünk. Úgy tűnik, már nem igazán vagytok aktívak. Meg talán annyira már én sem, bár szerintem még azért
Egész sokat beszélek ahhoz képest, hogy egy picit már fáradtnak érzem magam. De adok majd egy kicsit több hangerőt a zenére. És akkor hallgatom zenét. Meg közben valami mondani valóban persze majd mondom, ahogy szoktam. Úgy látom, ez így még nem túl hangos, legalábbis hozzám képest. Még talán így is egész jó. Ez egy bőven a beszéd hangerőm alatt van, ahogy látom. Kb. Így jó lesz a chat. Oksi. Azt hiszem úgy hagytuk abba, hogy itt mehetnénk egy-két futást, és összeszedhetnénk egy tabulát. Egyet azért mindenképp megyek. Megnézem milyen a sebzés, meg ilyesmi. Szerintem én ezt a sávot most eltüntetem. Túl sok tartalma belelóg. Inkább csinálok majd erre egy sajátot. Bár mennyibe kerülhet egy tabula? Érdekes helyen van ez a láda, főleg, hogy így kinyílt. Lassan össze kéne raknom a skilleket is. És egy tabula nagyon jó lenne. Mert akkor a főszkét be tudnám oda rakni, és többit rendesen elrendezni. This will do nicely, Exile. Good find, Exile. This will do nicely, Exile. Jó felelősítette, nem bírom megölni. Ja, ezek ilyen összekötődött lelkűek voltak. Hali? Mizu is? Hát... Négyünk is, meg rél is, nézzünk rá. Nem ad movement speedet, de reziszteket jól.
Nem jó címet állítottam be? De. Azt hittem. De ja, végül is ez a játék is ugyanaz. Jönnek folyton az ellenségek, villognak dolgok a képernyőn, és meghalnak. Meg néha én is. Vagy nem fejeztem be valamelyik mondatomat is. Nem ezt mondtam végül. Ja, kicsit cikáztak a gondolataim. Úgyhogy ez is előfordulhat. Nem tudom, vegyek egy tabulát. Ja, nem. Ahhoz túl szép szerintem ez a játék. Pedig amennyire lehet minimum grafikán játszom, de még így is. Hát jó, nem akar potyogni a kártya, úgyhogy szerintem megyek tovább. Vagy nem tudom, a tabula kártya már nem ér sokat. Ezt nem tudom. Elég lassan pörög. Sok a skin. Itt be tudom váltani, ugye a kártyát. Very good. Kiváló. You've done yourself proud today. Sose árt egy kis plusz kúrenci. Nincs nekem itt egy jó íj. Jó ruha. Ez ilyen Diablo elmosítva? Hát ez inkább Diablo. Annyira nem MMO-s. Annyira a városokban ott látod a többi embert is. Városon kívül csak akkor, hogyha partiba vagytok. Én úgymond te hozod létre azt a pályát, és akkor a te világodba fut. Ez jó lenne, csak ezekhez nem férek hozzá. Ezeket el kell kérni. És nem biztos, hogy akarok vele szenvedni. Mennyibe kerülhet egy ilyen? Szóval ja, azt hiszem hack and slash kategóriába megy a játék. Ilyet akarok csinálni. Jobb statjaim vannak, vagy rosszabbak? Jobbak. Nagyobb mana regent ad az enyém. Szóval ez, aminek hasznát tudnám venni egy ilyen íj. Jaj, elfelejtettem megnyitni a trades programot hozzá. Megnézi, hogy milyen árfolyamon megy most az íj. Azt mondja, jelenleg egy káosz. Hát az végül is egész jó. Utána akartam valamennyire olvasni ezeknek. Mielőtt nekiállok játszani, de most nem fogok. Most már így. Bár ezt még a modkori stream végén gondoltam, ilyen, hát ja, hajnali 2-3-4 körül. Akkor szerintem jobb, hogy nem álltam neki. Egy picit csillez itt. Oké.
Így, ezt átállítjuk, ezt lerakjuk. Oké. Erre átváltuk, oké. Itt szerintem jobb lesz. Így. Ez fájt. Ez felrobban. De csak Diablo-t írtál, azon gondolkodtam, hogy esetleg Diablo 2-t írtál? De annál azért nyilván jobb. Szia Marci, Mizus! Ja, de persze láttam, hogy csak Diablo-t írtál, úgyhogy... tárgytalan. Megjött az éjszakás műszak. Vicces, hogy én mindig kiszámíthatatlan időkben streameltem, és ugye a követőim is ilyen kiszámíthatatlan időkben vannak, hogy valaki reggel nézett, valaki délután, valaki éjszaka, és így állandóan van nézőm. Senkinek se tudok a kedvére tenni. Akármelyik időponttal. Mindenki más karrierrel. De bármikor streamelek, mindig van itt valaki. Ebből a szempontból viszont ugye jó. Mikor lesz streamben Minecraft? Azt hiszem a stream elején felmerült ez a kérdés, és szerintem szombaton lehet erről szó. Hogy megalázom magam egy kis PvP-be. Nem tudom, mennyire nem tudok Minecraftról PvP-zni. Végigmegyek az összes PvP-s játékmódon, és mindegyikbe utolsó leszek. Ó, jaj, ne robbanj rám. Ezt se tudom miért clearelem, csak végig kéne futnom. Túl maximalista vagyok ebben a játékban is. Mindig úgy érzem, hogy teljesen fel kell fedeznem, meg ki kell pucolnom, pedig tudom, hogy ez nem logikus. Ennél gyorsabban végigmész a pályákon, és nagyobb szintű ellenséget ölsz, meg jobb cuccokat szerzel ott. Annál gyorsabban haladsz a végjáték felé. De hát valahogy nem tudom rászedni magam. Most is miért clearelek? Fú, összedem magam. Formi? Azt tudom, hogy ő megaláz rendesen. PvP-ztem már vele. Nem tudom, egymástan 10-et is. Így hát dueleztünk, és mindegyik beelvert. De azt gondoltam, hogy jó, legalább ijászkodni csak jobban tudok, mint az átlag, mert általában mindenkit elverek. Ezt néha egy picit gyakorlom, meg talán az alkalmazott fizika része kicsit előnyös. Én jobban tudok számolni a gravitációval, meg nem tudom, a kísérletezés is jobban megy. De még abba is megalázott, úgyhogy... úgyhogy akkor semmibe sincs igazából esélyem. Barátok vagytok? Hát szerintem, hogy mindenképpen fogok találni ellenséget. Attól nem félek, hogy nem lesz kivel PvP-zni. Meg ha a nézőknek van kedve, akkor majd velük is PvP-zek. Úgyhogy igazából ha akarod, szólhatsz neki, de nekem amúgy teljesen mindegy. Ez miért csap ekkorát? Egy pillanatra leteszem a kezemet. Nem a potikat nyomkodom, már halok. Te is jössz szívesen? Rendben.
Merkél ki itt van, majd ér és jöhet. Meg nem tudom, talán akkor beszélgethetünk is. Hát ezt a képességet se ismerem. Ez is tök jó mondjuk, hogy minden ligába csomó új képesség jön be, ami jobban passzolt az ember stílusához, személyiségéhez. De már annyi van, hogy nem tudom követni. És mindegyiket még 100-féleképpen tudod módosítani, hogy más csináljon. Mondjuk ezt szeretem be a játékban, hogy végtelen sok buildelési lehetőség van. Nézzük, hol hagytuk abba. Erre is raktunk pontot, ez is megvan. De kell rakni valamit. Megnézem a buildembe. Nézzük józan paraszt ésszel. Cruel Team szerintem nincs. Mostanában öltem 10%-kal nagyobb. Hát nem feltétlen mennék rá. 10%-kal kevesebb dot damage-et kapok. Talán. És 15%-kal tovább tart. Az viszont még talán rossz is. És van még itt nekünk ez. Ez 6-6-15. Ez 4-6-12. Aha, ez kicsit gyengébb. Nézzük, 5%-kal több resistance csökkentés van exposure esetén. Ha ignite-olok valakit, aki még nincs ignite-olva, visszatölti az életemnek a 2%-át. Az elég hasznos. 20% esély, hogy covereljem őket S-be. Ugye több tűzsebzést kapnak, meg lassabban mozognak. Egyébként már csak 4 ember kell számol, és filmezhetünk egyébként, kipróbál majd a Minecraft Dungeons-t. Nem tudom, nem igazán adtál róla leírást, hogy mégis mi az. De ezek szerint nem egy film. De ha mesélsz róla, akkor gondolkodok majd rajta. Igen. 20 strength-enként 1%. Azt mondtam, hogy van 160 strength-em, az 8%-kal több. Minecraft ARPG. Dungeonok vannak, tehát akkor szintezed a karaktered, és statpontokat nyomsz el, meg egyre jobb itemeket találsz, és van egy ilyen játék. Tippre nem ingyenes. És azt, hogy megvette a Minecraftot, nem segít rajta, ugye? Mert ez külön játék. És gondolom online. Vagy hát jó, nem feltétlen online. Van single player-e? Vagy ez multi is? Bocsánat, kicsit nem vagyok tisztában az ARPG fogalmával. Hogy az A betű az mi benne. Régebben tudtam, de... Pici estes. Rég találkoztam a fogalommal. Mindkettő online is van, meg single player is. Nézzük, 20% dot még. Hát ez az egész jó. De 30%-kal kevesebb fire resistance. Szerintem azt fog nekem kelleni. Ja igen, megnézem a buildet, hogy ő mit mond. Én hiszek neki. Aha, ide se kell pontot rakni, oké.
Úgy látom, valamiért preferálja a duration-t. Ezt nem tudom miért. 60, na nézzük. Erre az egész rakok 25%-ot bukok, ezzel pedig 22-t. Akkor ez lenne a fontosabb. Oké. Akkor erre rakunk. Ezt rakjuk ki először, aztán utána ezt. Kis plusz damázsér. Ez fura, hogy itt maradok, és az effektível, hogy összegyűlik, és kivillantja a szemem. De ha megvan a Minecraft Launcher, elvileg le tudod szedni ott. Én ott szedtem le a gépre. Tehát akkor ingyenes. Azoknak, akinek megvan a Minecraft. Ha jól értem. Ha jól értem. Ez elég nagy map. Megpróbáljuk végigfutni. Egy kicsit el F2-zni. Mondjuk egy rér közelében. Vagy a Game Pass miatt. Ja? Hát igen. Az is lehet. Na, epic loot? Semmi. Oké. Okay. Semmi gond. Mert azt is játszhatnánk szombaton. Hát lehet. Aztán most jó Minecraft-tal többen tudnak játszani. Meg lehet, hogy többen ismerik, meg kedvelik, de meglátjuk. Nem vagyok ellene, hogy kipróbáljam. És akkor mit kell benne csinálni? Tehát akkor vannak ilyen dungeonok, hogy nem tudom, az első dungeon, hogy mondjuk ölj meg 5 csontvázat, meg 3 zombit, és akkor kapsz egy cuccot. Lehet benne varázsolni? Azzal lehet, hogy megnyerhetsz magadnak. Nézzek róla videót. Hát az időbe telik. De akkor kereshetek magamnak igazából játékajánlókat, és játszatok azokkal, amik abból tetszenek. Ha nem szerettek ajánlani játékokat, meg arról mesélni. Jaj, ezt véletlen vettem fel. Lehet varázsolni? Akkor jó. Akkor már érdekel. Ezt gyorsan verjük be. Ha csak az a baj, ezek megölnek, akkor vége van. Hiába van még damage-em. Ez jó volt. Mit tud csinálni guffal? Hát rankoljuk akkor. Ez jó jöhet, köszi. Oké. Egyből 3-as szintre nyomja, mint bármelyiket. Ez jó kis élet. De azért az a 2+2... hát... Szokett, lehet, hogy life-val többre megyek. Jaj, így bezárja. Azban nem látom a chattől, hogy hol van a gomb. Jó, csak sikerült megnyomni. Oké, most már kidobhatjuk. Volt még egy... egy gyűrű.
Nem túl jó gyűrű. Fire és Chaos Resistant, és Strength és Dexterity, az még eléggé kellhet. Minimum Frenzy Charge-ok, meg Frenzy Charge-okat kaphatok. Szerintem erre se lesz szükség, de ebből mind a kettő jó. Legyen ez. Én most találkoztam velük először, és már beadja, az elég kemény. Mert hogy már most maxosakat tudok szerezni, de hát ezek gyenge craftok azért. Miért tudnám részletesen elmondani, mert lusta vagyok írni. Rendben. Van egy bevezető pálya, az mutatja, hogy kb. Mikre lehet számítani, és utána a pálya elvisz kembe, és onnan lehet váltogatni pályákat. Aha. Meglátjuk, mennyire ingyenes, aztán tudok vele ennyien játszani, akkor valószínűleg kipróbálom, ha pedig nem, akkor valószínűleg nem próbálom ki. Nem hiszem, hogy olyan videó trailert láthatok egy Minecraft Dungeons-ről, hogy úgy döntsek, hogy hát igen, ezt meg kéne venni. Főleg így az esküvő előtt. Meg a nehézségi szintet. Hát jó, hát az nem probléma. Van nehéz, van benne egy kis kihívás. Oké, ezzel is meg vagyunk. Hát jó, nézzük még egy abiszt. Hát ha levisz a föld alá. De van szerintem még Game Pass-ot, szóval ingyenes. Hát... Ja, mondjuk beaktiváltam, nem tudom, május valameddig van. Már május van, ugye? Már eléggé május van. Basszus! Ja, semmi. Oké, nem. Semmi. Mi? Basszus. Semmi, mindjárt megvitatom magammal. Május van. Tudtam, hogy el fogom felejteni. Húgomnak tegnap volt a szülőnapja, és felköszöntöttem, és tudtam, hogy egy nappal rá van öcsémnek a névnapja. Erre elfelejtettem felköszönteni, úgyhogy ezt gyorsan pótolom mindjárt. Jó, oké. Ez is jó. És pontosan mikor is lenne az esküvő? Hát az július 14-15. Élsz az esküvőre? Hát nem hiszem. Inkább azért, mert nem ismerjük egymást. Ez egy elég komoly érv. Mondjuk, ha is Viki dönt róla. És nem tudom, valami feltételt. Miért ásítozok ennyit? Valami feltételt mondott a múltkor. Amiben azt hiszem nem fértél bele. De már nem tudom pontosan mi volt az. Akkor lesz a ballagás neked? Hát akkor meg úgyis mindegy. Okés. Pótoltuk a hiányosságot. De a nyári kisvasút még áll. Nyári kisvasút. Ez kicsit creepy. Micsoda? Az ásítás? Vagy hogy elhívott kisvasutazni?
Ja, értem. Azt gondolom egy valami movement vagy cast speed volt. De nem tudom, hova rakjam már a chatet, ahol nincs útba. Talán ide. Akkor meg talán a statokat nem fogom látni. Amik itt vannak, például a movement speed-et. Ja, nem vihetem sem erre sem. És fentebb kéne raknom, vagy lentebb? Oldalra? Sehova. Szóval ez 4 linkes, mindig másik 3 linkes, de melyiknek vehetném használt? Egy jó vannak, vagy egy jó Scepternek. Nézzük csak meg. Hát igen, ez kaga. Szia! Eladnék neked egy kis kagát. Köszi. Megveszi, tetszik neki. Kéne még egy monitor, mi? Hát amúgy már egy évben gondolkodok róla. Rajta. Nem tudom. Max mondta, hogy van még elvileg plusz monitor, amit kölcsön adna. Csak annyit kéne tennem, hogy a hónom alatt elhozom a villamoson. Ami nekem kicsit fura. Megszoktam, hogy valamit szállítok, akkor azt általában kocsival, de itt annyira nincs a közelbe kocsi. Nem erre kellett volna jönnöm. De most már nem megyek vissza. Ez még rosszabb lenne. Ez az egész, ezt meg kell tanulni, hogy az adott streamer influencer whatever általában egy maszkot hord, ami nem teljesen önazonos. Ergo bármennyire szeretem még csinálni a személyiséget, attól még nem vagytok barátok, csak két idegen egymásnak. Hát, végül is igen. Nem mondom, hogy nem alakulhat ki belőle barátság. Hát ja, ilyen online barátság igazából egészen lehet belőle, ami működhet. Főleg, hogyha nem professzionális streamerről beszélünk, mint például én. Már nem tudom. Megnézném mondjuk, hogy lesz ajánlás panolsz. Nem túl valószínű. De ja. Milyen Bence vagyok? Na hát ez például egész személyes. Amúgy Szabó. Én vagyok Ben Taylor. Kicsit, hogy meg kéne állni. Tudjak reagálni az üzenetekre. Na nézzük. Ja, egy maszkot hord, ami nem teljesen önazonos. Hát igen. Erre a részére akartam még reagálni. Hogy igazából nyilván valamennyire meg kell játszanod magad, hiszen azért mégiscsak ez egy szórakoztató műsor szeretne lenni, tehát hogy
Nem adhatod teljesen önmagadat, hogy most szar kedvem van és utálok mindenkire. Tudjátok mit, én tudok egy streamet és azt fogom mondani mindenkire, hogy mekkora egy szar. És akkor élvezzétek. Na most ezt nyilván senki nem akarja hallgatni, vagy ilyen hisztít, hogy nekem is szar az életem, és úristen, ilyen forint inflációval mi a faszért itt dolgozok, és miért nem megyek ki külföldre. Ez, hogy ezt nem annyira akarja szerintem hallgatni senki. Már igazából nem is gondolom ezt. Ilyen téren igazából meg vagyok, csak hogy értitek. De amúgy én azért úgy relatíve önmagamat adom, tehát hogy nem szoktam színészkedni, meg hát amennyi fasságot összeordok, az arra nem lehet előre rákészülni, meg ezt nem lehet mástól megtanulni, hogy legyél hülye. De mit van én is, hogy nézek egy-két streamert, és mondjuk rám ragad valamilyen stílusából is, vagy éppen tetszik a tartalom, amit gyárt, és akkor lehet, hogy az enyém is hasonlítani fog rá valamennyire, de igyekszem nem is másolni másokat, meg nem tudom egyedi lenni. Ha valamiben én lehetek a legjobb, az az, hogy olyan leszek, mint én. Mert mit tudom, például másolsz valaki streamert, biztos van más, aki jobban tudja másolni. Az eredeti streamer meg aztán még jobban csinálja. Miért nem menne oda az ember? Úgyhogy ja. Remélhetőleg az is elég, hogy önmagam vagyok, amennyire lehet. Oké, ezt itt végeztünk. Hülyeséget nem kell tanulni. Vagy a hülyeséget nem kell tanulni. Hát azért sokan vannak, akik próbálnak viccesek lenni, vagy elsütik mások vicceit, vagy régi vicceket mondanak, vagy mások történeteit mesélik el, és úgy próbálnak érdekesek lenni. Majd nem gondolom, hogy más történetét mesél, de főleg, hogy érdekesebb, vagy nem úgy, hogy a másik elmesélte, és te elmeséled újra, csak kicsit bénábban, de ő tök jól adta elő. Nem tudom, mire akartam képedni. Szóval mindenki legyen hülye, aki szeretne. Ez a konklúzió. Meg nem tudom, szerintem mindenki legyen önmaga. Hogy gondolja, hogy valamint tud javítani, akkor javítson. Mag úgy érzi, hogy valami a személyiségének a része, akkor fogadja el, és csinálja úgy. Mindenki megtalálja a társaságát szerintem. Nem lehet valaki annyira különc, hogy ő aztán tényleg sehova se illik. Mert azt mondod, hogy mondjuk te vagy a solidban a legnépszerűtlenebb, és ott vannak más solik, ott is vannak legnépszerűtlenebbek. Felveszed velük a kapcsolatot, ti lehettek a legnépszerűtlenebb gang. És ami azután tök népszerű lehet. Egy csomó ember ugye ez, hogy nem tartozik sehova. Csinál valaki egy gyűjtőhelyet a sehova se tartozóknak, és már tartoznak valahova. Kész. Én csak azért tanulok hülyeséget, mert ha nem játszanám meg, akkor permakomor lennék. Hát igen. Vannak olyan dolgok is, ugye a szokás az valamit elkezdünk csinálni és megszokjuk, nagyon könnyen utána elengedhetetlenné válik, folyamatosan azt csináljuk. Úgyhogy ha az ember folyton megjátsza, hogy vidám és jókedvű, akkor egy idő után tényleg az lesz. De én nem szeretem megjátszani magam, úgyhogy nem vagyok boldog. Komor. Én neked holnap suli. Okés, akkor jó éjszakát, jó pihenést. És találkozunk szombaton. Vagy nem tudom. Holnap elvileg nincs semmi dolgom, vagy nem terveztem semmit. Úgyhogy lehetséges, hogy holnap tartok egy ilyen bónusz streamet. Szintén még előre ismeretlen contenttel, úgyhogy lehet, hogy holnap találkozunk, majd meglátjuk.
De ha azt mondom, nincs semmi dolgom, akkor mindenki megtalál majd a hülyeségével is. Lesz egy csomó dolgom. Jó fej vagyok, ezért segítek, és elbaszom a szabad napom. Hát pedig nem sok van. Nem is tudom, mikor utoljára szabad napom. Ha van egy kis szabadidőnk, akkor általában abba esküvőt szervezünk, úgyhogy... Úgyhogy ja, kicsit pihenni is kéne már. És engem kb. Mindenhonnan kirekesztenek. Na, csinálj akkor egy kirekesztettek csoportot. Tutira van rá igény. És együtt összetartotok és megvéditek egymást, akkor nem lesz gond. Rendben, írj, hogy holnap, hogyha hazaértél és szeretnél írni. Azt nem kell. Hát igen, ez nem egy quicksort volt. A programok jobban tudnak sorba rendezni, mint én. Nekik ez valószínűleg egy olyan 1000 másodperc lett volna. Ami nekem vagy 5. Úristen, ez milyen lassú lehet a számítógépnek. Ezt mondom, hogy annyi idő alatt, míg én kiszámoltam, annál nekem 5000-szer többet kéne várnom, hogy kiszámolja valaki más. Meg is hűlnék. Másoknak nem megy a matek. Ismertek olyat, akinek nem megy a matek? Igen, hát az én vagyok, meg mindenki, akit ismerek. Ó, képzeld, nem vagy egyedül. Csatlakozz a matekot nem értők csoportjába, akik kirekesztettek az iskolába. Mondjuk, hogyha valaki kirekesztett, akkor kevesebb szociális interakciója van. Elzárkózik az emberektől, azért nem hívják el focizni, meg semmi. Ráér fejleszteni magát, és általában elég sok területen kiemelkedőbbek lehetnek, mint akik sok időt töltenek azzal, hogy szociálisan aktívak legyenek, és jól nézzenek ki, és látszólag menő dolgokat csináljanak. Instára minden nap legalább 20 képet felrakjanak. Tök fárasztó lehet. Nem szívesen lennék népszerű. Mondta a streamer, akit nem ismer senki. Hát de igazából jól csinálom. Nem is tudtam, hogy ez cél. Amit már el is értem. Mint ha megkaptam volna egy olyan achievementet, ami nem is tudtam, hogy létezik. Azért jó érzés. Teljesítettem valamit. Még ha nem is tudatosan. Vagy pont amiatt értéktelen. És még csak nem is tudom teljesíteni, mert már teljesítettem. Hogy teljesítsem egy olyan erőből? Például én vagyok a leghülyébb. Meg se küzdöttem azért, hogy én legyek a leghülyébb. Az nem is olyan jó eredmény. Fura amúgy, hogy a fiatalok milyen szinten képesek azt hinni, hogy azért, mert néznek valakit minden nap és követik x éve, már barátok is lesznek. Hát azért már x éve követed, azért valami kapcsolat már van köztetek. X éve kommunikáltok, azért az valamit csak jelent, csak hatással vagytok egymás életére.
Mert nyilván, ha csak lurkol, meg csak néz, akkor nyilván nem annyira, de ha mondjuk aktívan beszélget a streamerrel például, akkor azért nem mondanám, hogy jelentéktelen. Szerintem lehet kiépíteni kapcsolatokat. De igen, azért sokkal többre tartják a kapcsolataikat, mint ami valójában. És azért folyton csalódnak. Először azt hittem, azt fogod mondani. Giga nagy kapcsolat vagyunk. Hát igen, azért szerintem elég sokat tudok rólad. Elég sok személyes dolgot is. Vagy sok olyan akár még személyes dolgot is, amiről mondjuk lehet, hogy sokaknak nem beszélsz szívesen. Lehet, hogy mondjuk az érzéseidről, meg a pszichédről mondjuk lehet többet tudok rólad, mint a szüleid. Azért az már sokaknak nagy szó. Ugye? Pedig most legutóbb írtál Discordon. Kellett egy kis idő, mire rájöjjek, hogy az te vagy. Mert ugye új neved lett, és nem tudtam róla. Pedig valakit ismersz, hogy tudod, hogy új neve lesz. Gyertek akkor, maxoljuk ki. Tessék, szét vagytok buffolva, nyomjátok. Gyilkoljatok halálra, gyerünk. Azt a gyűrűt azért elviszem, köszi. Mendekusai az japánul leírja a napi kedvemet. Élettelenül öngyilkos szándékú, azt jelenti? Vagy szeretem és sokra tartom az életem. Ezért küzdök a végsőkig. Szerintem ezt jelenti. Sajnos kevesebbet tanultam japánt, mint illene. Nem tudom, mennyit illik japánt tanulni. De szerintem én kevesebbet tudok japánul. Egy animét se tudok megnézni japánul, úgyhogy értsem. Még egy hentai se. A jó sztori nélkül mit ér, ugye? Csak azért nézi meg bárki is. Talán használják, ha valami ilyen nagyon unalmas, fárasztó. Szóval egy full cap stream. Hát miért nem így hívnak? Hogy milyen fárasztó? Kicsit felrobbantak. Valamit még akartam mondani. Ja, hogy az előbb, amit elkezdtél mondani, hogy azt hittem, azt fogod mondani, hogy mai fiataloknak nagyon fontos az, hogy sokan kövessék őket Instán, meg különböző platformokon, mert hogy ez menőnek számít, és hogy ez mennyire illúzió, és mennyire jelentéktelen igazából a való életben, hogy hányan követnek Instán. Ráadásul úgy, hogy még manipulálod is, tehát, hogy bekövetsz másokat, ő visszakövet, aztán kiköveted őket. És akkor úgy néz ki, hogy téged követnek 2000-en, te meg csak pár embert. Mert te ugye annyira népszerű vagy. És
És aztán egymásnak mondogatják, hogy ők mennyire nem manipulálták az egészet, hogy őt tényleg követik, és az embereket tényleg érdekli, hogy milyen képeket rak fel. Persze vannak, akik tényleg népszerűek, és tényleg tök jó képeket raknak fel Instára. Mondjuk profi fotósok gyönyörű szép tájképeket tudnak kirakni. De hát nyilván itt most nem rájuk gondoltam, hogy a kivétel mindig van, hanem az átlagra, akik ezt valamiért le akarják másolni, mesterségesen elérni, ami tök fölösleges. Szárás előtt 5 perccel rendeltem fagyit meg pizzát, tuti beleköpnek. Mondd előre, hogy 20% borravalót szeretnél adni, és akkor kevesebbet köpnek bele. Úgy fogja kérdezni, ebbe az órába több pénzt kerestem, úgyhogy tök jó. Nem is köpök bele. Tök jó arc, hogy a megjegyzésbe írd oda, hogy szeretnék borravalót hagyni. Kérem, hozzanak erre alkalmas eszközöket, vagy hát ja. Számítsanak rá, hogy tudjanak módosítani az áron. Még ne állítsák ki a végleges számlát. Mert nem tudom, a borravaló számlán felül van. A NAV hogyan kezeli a borravalókat. Erről keveset tudok. Sose kaptam még így borravalót, hogy megcsináltam egy weboldalt, és azt mondták, hogy figyelj, nagyon jó weboldalt, hogy itt van még 10 000 borravaló. Vegyél belőle 1-2 üveg bort. Vagy ilyen hálapénzt, mint az orvosoknál. Vagy egészségügyi dolgozóknál. Bár tudom, inkább csak az orvosok szoktak kapni. A főorvosnak kell adni, aztán kész. Csak önigazolásnak használják, mert általában az ilyen embereknek van testképzavaruk, és azért teszik mindenhova a següket, hogy sokkanos legyen, és odaérő jó a segg. Hát igen. Mert még a legrosszabb ember megüzetes. Igen. Ezzel én is gondolkodtam, hogy sokan azt mondják, hogy fontos, hogy legyen önbizalmad, meg te tudd magadról, hogy szép vagy, meg fogadd el magad, meg mit tudom én. De azért szerintem kell néhány ember véleménye, legalább 1-2 baráti, akik azt mondják, hogy fogadd el magad, meg rendben vagy, meg akármi. Utána már a többi emberre mondhatod azt, hogy oké, figyelj, nem érdekel a véleményed, vagy nem tudom, ha egy-két olyan ember, aki valamiért fontosabb neked, ők mondják azt, hogy rendben vagy, az azért elég kell, hogy legyen. Bár nem tudom, mert aztán a végén meg olyan dolgokat kapunk. Majd nem tudom. Vannak ezek a nagyon ronda hölgyek az interneten, akiket elég sokan néznek. Megnevezni se tudom őket. Nevezzük Erzsikének? Lehet, hogy van Erzsike. Idősek, nagyon fura külsővel, ami nagyon nem esztétikus. Tehát, hogy sokkal normálisabban is kinézhetne, és szebb összképet kapna, de neki van önbizalma is, és így képes megjelenni, meg idiótaságokat csinálni. Valahogy ott meg úgy érzem, hogy ha 1000 ember azt mondja, hogy figyelj, kinézhetnél normálisan is, meg ne csinálj már ennyi fasságot, meg valami, hogy akkor azért, hogy csak hihetnél nekik, vagy... De hát nekem anyukám azt mondta, hogy szép vagyok, úgyhogy... Nem tudom.
De innentől kezdve az összes, a világon az összes ember le van szarva is. Csinálom, amit gondolok. Hát, lehet, hogy csak irigy vagyok. Bár lenne ilyen önbizalom, és leszarnék mindenkit. Nem érdekel, hogy ki mit mond, és boldog lennék saját fasságomban. Bár ez ugyanaz, amiről korábban is beszéltünk, hogy ugye a buta emberek boldogabbak. A tudatlanság áldás. És ha most választhatnék, hogy szeretnék-e buta lenni, hogy ugye akkor boldogabb legyek, akkor ezt élnék ezzel a lehetőséggel, vagy nem. De valószínűleg nem. Nem, mert hülye vagyok. De ha hülye vagyok, akkor már el is értem. Akkor viszont a hülye emberek nem boldogok, vagy legalábbis én nem. Jó kérdés, mert ez főleg fiataloknál van. Ott valahogy úgy megy, ha másra azt mondta, hogy szép legyen, az akár a barátod, az a magad alá teszed. És rombolja az egód, így hiába nem dicsérik egymást, kivéve, ha nem egy Facebook poszt alatt van, mert ott úgy kell látszatni. Ja, igen. Azok a párok, akik kirakják folyton az internetre, hogy jaj, mennyire boldogok vagyunk, és tökéletes a kapcsolatunk, és otthon meg folyton veszekednek. Nem mennek el sehova, mert akkor mindenki látná, hogy veszekednek. Ezért az interneten eljátszák, hogy ők boldogok, és ez nekik fontos, aztán rádöbbennek, hogy nem működik a kapcsolat. Még ha külön élnek, akkor esetleg bele sem merek gondolni, hogy hány kapcsolat ment tönkre most így a Covid alatt, hogy együtt kellett tölteni egy kis időt, bezárva otthon. Lemerem fogadni, meg a gyilkosságok száma is megnőtt. Meg az összes ilyen családon belüli erőszak. Amikor azt tartja össze a családot, hogy férje elmegy dolgozni otthonról, és akkor legalább nyugta van az asszonynak. Aztán erre kiderül, hogy hát igen, innentől 1-2 évig otthonról fog dolgozni. Sok boldogságot. Hát igen, együtt leszünk jobban, rosszban, de azért rosszban inkább már annyira nem. És amúgy ez nem is baj. Vagy mondjuk szerintem érdemes más irányba elvinni a múlthoz képest, hogy egy kapcsolat nem működik. Nem azt mondom, hogy oké, azt mondta, hogy szia, de én a halit szeretem, ha valaki azt mondja, és akkor szakítunk. Nem erre gondolok, hanem hogyha egyértelműen nem működik a kapcsolat. Például rendszeresen bántalmaz. Vagy akár csak egyszer is megüt, vagy valami. Egyszer megüt, akkor másodszor is meg fog ütni, meg harmadszor is. És az ilyen kapcsolatot el kell engedni. Ha házasok vagytok, ha gyereketek van, vagy mit tudom én. Ilyen példa lesz az a gyereknek, hogy folyton sír az anyuka, hogy az apuka megverte. Biztos egészséges lesz utána a gyerek. Elméje, és ő is jól fog párkapcsolatot kialakítani. Jelentkezem, az enyém elcseszte a Covid. Hát igen. Hát igen, együtt leszünk jobban, azt mondom, az azért már nem. Ezt azért nem mond Bikinek az eskütéteni. Hát szerintem Figyelj, velem kell együtt lennie, most mi rosszabb történhetne neki? Ő szerintem már ő már tudja. Mi már készen vagyunk. Nem tudom, mi történhetne még, ami 10 év alatt nem történt meg, de most aztán beüt a hatalmas világ vége. Nem igazán jut eszembe semmi. Én már mondhatom azt is, hogy hát figyelj, folytassuk úgy, hogy eddig volt. Az jó lesz, nem? Eddig működött, ne változtassunk rajta.
Még a végén elromlik. Until next time. Not Hát ez mi? Jó. Aha. Hogy használni fogja a potit, akkor valami feltétel bekövetkezik. Ja, hogy ez fejleszti, de hogy a hatása... Ja, hogy értem. Tehát ez csak fejleszti a potit, hogy erősebb hatása legyen, cserébe viszont nem kapsz charge-okat, mikor használod. Tehát, hogy ritkábban használod, egyszer elnyomod, de akkor izmos. Vagy magától használj meg adott körülmények között, és akkor közben kapsz charge-okat. Hát jó, próbáljuk ki. Mondjuk azt szerintem egészen kész van ez a poti. Próbáljuk ki erre? Pörgessünk még rá egy párat. Mondjuk erre pörgessünk egy picit rá. Ez fantasztikus. Movement speed. Hát nem tudom. T3-as movement speed, nem annyira. Armor már van. Egy kis palacsinta. Bleeding és Corrupted Blood elleni poti. Az szerintem elég jó. Kérdés, ezt most rárakom. De ez enchantment, ugye? Ezt utána még craftelgethetem. Próbáljuk ki. Mennyit érem, hogy egy ilyen másfél káosz, vagy egy káosz körül? Oké. Próbáljuk ki. Akkor használj, mikor megfagyok. Akkor viszont olyat kéne rápörgetni, hogy leveszi rólam a fagyasztást, ugye? Ha van ilyen. Ignite levevő, nem épp erre gondoltam, most se. Nem. Nem. Ez is csak csökkenti. Nem. Ez eddig nem rossz, de nem. Ez valószínűleg nem lesz jó. Nem. Megfagyok ad movement speedet, nagyon hasznos. Azt hiszem nem fog bedobni semmi jót. Csökkentett átkok. Hát nem. De lehet, hogy ez a legjobb, amit kaphatok. Csökkenti a fogyasztás idejét, meg csökkenti a chillnek az effektjét. Megfagyok, rövidebb ideig tart. Hát szerintem ennél jobb nem lesz. 20 max charge. Jó. Bár az evasion. Nem tudom, ez... mit akarok majd nézni? Ez jó fogyasztás ellen? Nem tudnak megfagyasztani, akkor ez tök fölösleges rá ez enchant. És tök fölöslegesen pörgetem ezt. Mert akkor ez úgyse fog bekövetkezni. De mindegy, ideglása azért ez jó lehet még. Kaptam még amúgy 10-et. Jó, hogy nem pörgettem rá mindent. Jaj. Sokan. Cserélnék. Ezt itt. Köszönöm. Ja, csak akkor műszik, a kifullasztod. Igen, tehát most még nem működik. De felesleges akkor erre egy csomó pénzt áldoznom, hogyha soha nem fogok megfagyni. Azért, hogy fagyasztás esetén ne fagyasszom meg. Mert már ugye alapból meg lesz builden, úgyhogy... Úgyhogy azt skippelem. Na nézzük. Fire resist, chaos resist, minden resist. Meg nagy élet.
Szerintem ennél mindegyik gyűrűm most többet ad. Ja. Anything you need, just ask. Ja igen, meg a cipő miatt se tudok most megfagyni. See ya. Igaz. Az ott egy... Ja, nem az volt. Megcsináltam a trial-t. Szerintem igen. Aha, erre még nem raktam pontot. És akkor nagyobb duration. Tehát tovább tart a tűz is, meg skill effect duration. Attól félek, ez nem egy másodperc után fog robbanni. De, akkor jó. Már ha eléri a maxot, akkor ugye felrobban. Csak nem tudom, eléri. Ja, persze, yes. Nyissad ki? Ideig elvileg mindent kimaxoltam, de csekkolom. Aha, alvázni még lehet. Oké. Kis alváz mosás. Valami fura. Miért vérzek el? Aha, mert ez éget. Na jó fire resistant van, ahhoz képest nagyon fáj. Zsicsák utca. Ennyi? Magad? Ez nem jó így. Az egész jó lehet. És attack speedre 1,65-ös. Picit gyorsabb. Poison-ölhetek. Fire resistant is ad. Mindegy, megy is jobb. Nyilván reziszteket ennyire nem szoktunk rakni az íre, de ideje nem vettem fel nagy attack speed-es íjat, úgyhogy lehet, hogy nem is árál nagyon a szemem azért. Semmi se, azt szeretem. Újra itt vagy? Na, örülök. Merre jártál? Stream eleje óta szerintem nem is láttalak. Vagy hát legalábbis nem írtál, de lehet, hogy itt voltál. Csak eltitkolták előlem.
A Caspidem elég alacsony. Kezdődik a teleportálgatásaimon. TGF-et és Serum Staffnak. Na, és sikerült. Nézzük, nem tudok leechelni. Az nem baj. Nem kaphatnak kritet. Belefér. De mi idáig el kéne tudnia jönni? Ó, így. És akkor itt nem érhet el. Legalább ide elér? Ide így elér. Fire resistesek. Hát jó. Durrancsunk. Ez meg lemerült? Jaj, ne. Nagyon gyorsan kasztoltam el az átkot, hogy meg se jelent az effekt. Már csak a hatása rajtuk. Nagyon király medál. Szép lassú így. Gratulálok. Gösztörtem az új autóm GTA-ban. Ügyes vagy. Azért az már valami. És nagyon drága megjavítani? És kaptam helyette $20 autót. Hát, igen. Megesik. Nem GTA Online-ozol, vagy Five ezzel? Vagy valami más? $750,000 került? Majd megjavítatni, vagy maga az autó? Már 5-ször összetörtem, azért talán. Aha. Már nem kedvelnek. Az autó, aha. GTA Online, Azért elég sok pénz, ahogy tudom. Mehetünk a Black Core-ba. Csapjuk szét ezeket a lelkeket. Ezek mennyire erősek. Hát azért szétcsaphatóak. Sikerült az egész GTA-t, ráadásul Prima Edition-t 3K-ból letudni. Valami enebás kulccsal. Ez elég jó. Én 5K-ért vettem meg, azt hiszem. De az nem volt Premium Edition-ös. És mit tud a Premium Edition? Kapsz mellé még pénzt, vagy kinézeteket, autókat, vagy valamivel több a játék? Hogy ilyen plusz küldivel, vagy elit lakással. Pénzt adott még, király. Az úgy tudom hasznos a játékban. Már egyszer GTA Online-oznék is. Csak akkor le kell törölnöm valószínűleg ezt a játékot, hogy felférje az SSD-mre. Már kicsit nagy a gépigénye. És ha még merevelem ezen kéne futtatni, akkor elfüstölne. Szóval az nagyon kapja. Aha, ennyi volt a boss. Az szép. Engemet. 1,5 millióval? Az úgy tudom egész jó. Abban azért lehet venni egy-két dolgot. Vehetnék pendrive-ot. Hát ja. Annyira a múltban élek, hogy a legnagyobb pendrive-om 8 gigás, a legkisebb pedig 2.
De lehet, hogy van még valahol egy 1 gigás is. Nem mostanában vettem pendrive-ot. Sőt, 8 gigás is onnan van, hogy kaptam ajándékba, mert én nyelvvizsga felkészítő kurzusra mentem, és hogy azon oda tudják adni az anyagokat. Ezért kaptam ajándékba mellé egy 8 gigás pendrive-ot. Hát ja, az a legnagyobb pendrive-om. De most meg már gondolom ilyen, nem tudom, 200 gigás, 500 gigás pendrive-ok a hagyományosak. Steam Deck, és az mi? Egy kupac Steam-es játék? Ilyen randomok? Húzol a pakliból, aztán meglátod, hogy sikerült. Stream Deck? Azt se tudom, hogy micsoda. De persze kíváncsi vagyok. Steam Deck, aha, és mi az? Füstpakli. Veszel egy pakli játékot, ami aztán elfüstöl, mert nem működik a kulcs. Valve által fejlesztett kézi konzol. Mint a Nintendo Switch, csak sokkal jobb. Vicces, hogy mindenről így beszélnek. Olyan, mint a valami, csak sokkal jobb. Ezt olyan vicces hallani. A villa? Azt képzeljétek, olyan, mint a kanál, csak sokkal jobb. Igen, arra nem biztos, hogy érdemes rákeresni. Bár kicsit érdekel, hogy mi lehetett a találat. Milyen füstös faszok vannak. Hát mondjuk így már lehet ízesítés. Ezt nem is folytatom. Füstös íz. Az eredeti füstös íz. Helyes. Így kell rendesen használni a böngészőt. Kiváltottál hitatállást? Akkor nem iszok, bocsi Viki. Viki azt akarja, hogy igyak csak úgy. Nem, Viki, itt szabályok vannak. Stream után már te vagy a főnök. Addig én. Banán üdvözöl. Viki üdvözöl téged vissza. Új elzenére bossztölni, ó igen. Csak picit drága. Mennyibe kerül? Easy. És cipellő. Nézzünk rá. Ez egy egész jó cipellő. Nem olyan rossz. Nem tudnám megmondani az értékét. Köszi hidratálást, Viki. Az akkor egy ilyen 200 000 forint? Jól számolom. Jól satszolom. Annyi pénzért mondjuk el nem tudom képzelni, mit tud csinálni. Olyan helyeken is tud vibrálni, hogy fú. Megéri.
bepakolja a koszos edényeket a mosogatógépbe, meg nem tudom. Hát jó, 200 000 már azért. Lehet, hogy pár hónapra felvehetni a házvezetőt, ilyen kisebb munkákra. Well, Timon. Fair winds and calm. Remember, we Annyian vagytok a skinetekkel, hogy kifagyok. Megyek is a városból. Áfával együtt 3 hal. Ja, hogy plusz áfa. Aha. Hát annyiból már vehetsz laptopot, vagy asztali gépet, normálisat. Ja, hát mondjuk ha van pénzed. Most ezzel miért tökömet kezdjük ezzel az üres izével? 18-as szintű. Jó, reméljük nem fog kelleni, de mindig azt mutatja, hogy így értékes. Mondd meg, Marci, mit csináljak ezzel? You there! Exile! I am in need of your services once more. Help me! Jön a Plague Weaving, és segíts! Jézusom! Elvérszek. Mindent is tud? Kitörli a feneked WC után, vagy megmossa? Mert nekem ez fontos egy konzolnál. Tudja, hogy mire számíthatok tőle. Azt a pénzt elkölthetnél egy szar Minecraft szerver bérlésére, én ezt tettem, nagyon megérte. De miért szar a szerver? Mit nem tudott az a szerver? És tényleg 330 000 forintot kifizetél egy Minecraft szerverre? Ez tényleg mit tudott? Nem annyira értek az árakhoz, de szerintem FireMC összes szerverét tudnád annyiból bérelni. Csak egy tippre. Ezen jobb esetben azért 1500 ember stabilan kéne, hogy tudjon rajta játszani. De még lehet, hogy keveset mondtam. Nem igazán vagyok benne az árakba. Nem hiszem, rohadtul nem éri meg. Jó, nem annyit, de azért... Aha. Hát még az is nagyon sok. Én mondjuk 2000 forintot így költenék rá, és utána felett azt gondolom, hogy az már úgy drága. Főleg, hogyha nem hozza vissza az árát, addig biztos nem költenék annál többet rá. Meg így is tele volt Black Spigot-os pluginokkal. Azok olyan pluginok, amik fizetősek lennének, de ingyen rajta vannak cserébe vírusosak? Nagyon nem ismerem a Black Spigotot. Konkrétan oda szól a laptop, mely 60 FPS-sel fut minden játékot. Mindezt, ha nem az 1 TB energiára veszed meg, akkor csak 180 kell, belegondolsz, olcsóbb, mint egy gaming laptop. Hát ja. Bár szerintem, legalábbis nekem a legfontosabb egy gaming laptopnál az az, hogy jó legyen a hűtése. Annál nem igazán tudok fontosabbat. Ha szar a hűtése, akkor a világ legjobb procia meg videokártyája is lehet benne. Úgyse fog tudni működni, mert nem tud lehűlni a gép. Kell jönni a gépből a melegnek. Volt egy korábbi gépem, ami elméletben brutális, de nem gamer gép volt. És hiába bírt bármit futtatni, bírt egy fél órát vagy egy órát, utána már meleg volt és nem bírta. Például persze a Exile-t is. Túl melegedett, és annyira meleg volt például nem tudom, a hálókártya, hogy kikapcsolt. Azt mondta, hogy oké, innentől nincsen net, meg wifi, meg semmi. És így próbálj meg játszani, bármit is. Túl melegszik a gép, akkor elmegy a net. Mert ezt azt hiszem most is csinálják, most is ugyanígy működik. De hát ja. Úgyhogy már annyira nem fontos. De úgyhogy nagyon jó laptop hűtő volt alatta, tehát hogy úgyis túl melegedett. Ez úgy egész szomorú.
Ha van időd, akkor nézd meg a VR-nak, van róla fent tech videója. Nem tudom, azonban nem tudom mennyire értenek amúgy a technikához. Oké, egy nevükben vagy VR, de hát most nekem meg a nevemben van, hogy FoolkepVOD, aztán mégse vagyok sapka, nem is értek a sapkákhoz. Még magamhoz se értek. Még 3 nap és fél éve szab leszek. Én is azt néztem, hogy most éppen 5 hónapos, mindjárt jön a következő sapka. Gondolkodtam is, hogy mi a következő. Milyen színű. Már én sem emlékszem. De ugye nekem most lila van. És a következő szerintem az zöld lesz, amint meg lesz az 1 év. Az még ugye 2 hónap múlva lesz meg az 1 év. Jaj, ide nem kell jönni. Ja, előre is gratulálok. És kíváncsian várom az új shopi szint. Sőt, mindenképp küldj majd előtte egy üzenetet. Aztán utána, ha szabolsz, akkor utána küldj még egyet. Nézzük, hogy változik a shopi szín. Elég értenek azért hozzá. Elhiszem. De azért inkább rákérdezek. És hogy van valami végzettség is hozzá, vagy csak hobbi kísérletezők, akik sokat kísérleteznek, meg olvasnak róla. Sajnos akkor éppen Sopronban leszek. Ó! Megijesztem, hogy most sárga. Oké. Hát lehet, hogy nem rossz cucc, de én azért mégse venném fel. Ja, mert hogy automatikusan beaktiválja. Mi? Nincsen teleportom. Kisétálunk. Azt hittem, hogy ha egy automatikusan elő vagy fizetve, akkor is, amikor a legközelebbi streamen ott vagy, akkor be tudod nyomni, hogy na akkor most aktiválom be azt a következő szabot. Vagy éppen mondjuk még stream sincsen, és akkor is elnyomja? Vagy amikor elindul a stream, akkor 10 percen belül magától elnyomja? Vagy ez hogy működik? Vagy hogy most szombaton leszel? De várjál, ja, ne azt mondta, hány nap múlva lesz meg? 3, 6? Néhány nap. Mérnökin végeztek? Rá is nézek. Ja, még 3 nap, aha. Ma van ugye, úgy számoltad, hogy éjfél után vagyunk? Vagy úgy, hogy éjfél előtt? Csak hogy honnan számít a 3 nap. Akkor most mondjuk péntek van, a 3 nap, az hétfő, akkor legközelebb ugye kedden lesz, de így is, hogy is mindenképpen kedden lesz akkor legközelebb stream. És akkor kedden leszel Sopronban. Eddig Sopronban leszel. És kedd este jössz haza? Hát akkor este még beköszönsz, és igazából elnyomhatod. Nem tudom, hogy meddig lesz stream, de az egy darabig biztos. Azért szerintem tovább fog tartani a stream, mint hogy te. Vagy hogy én előbb elmenjek aludni, mint hogy te hazaérnél. Nyilván még kipakolsz, lepakolsz,
összekészülsz másnapra, ha még mész suliba, vagy ilyesmi, akkor nyilván nem biztos, hogy tudsz jönni, de ha tudsz, akkor várlak szeretettel majd kedden. És mikor utazol el? Illetve mit csinálsz ott? Ilyen egy napra mész, vagy több napra? Van a délután utazol el? Érdekesen hangzik. Leugrom Sopronba, elvégzem az egyetemet, aztán kedden itt is vagyok. Mondta Banán a 26. diplomája után. Te ez milyen buff? Manaptok eddig sakkversenyre megyünk. Ó! Ez jó hosszú sakkverseny. Gondolom nem városi. meg nem is megyei. Országos verseny? Vagy ilyen Dunán túli? Nem is emlékszem, hogy hol laksz, Banán. Ez elég szomorú. Na, mindjárt kitalálom. Előkotrom az emlékeimből. Sopronba mész, úgyhogy nem Sopronba laksz. De a környékén kell a Buda... Tényleg. És pont Sopronba lesz. Durva. Azon kívül páros néztek. De oda szoktatok járni, wellnessezni, ugye? Vagy ez nem te vagy? De valaki oda szokott járni. De lehet, hogy lány. De melyik csaj volt az? Sopronba jár wellnessezni? Na mindegy. Au. An emperor must know precisely where he stands. És hol fogtok megszállni? Vagy hol szoktok ilyenkor? Ha szoktatok. Hotelbe, vagy rokonnál, vagy nem tudom, koliba. Vagy valami szállón. Vagy a legközelebbi híd alatt. ahol jó a wifi. Padon. Kimegyünk a főtérre, megnézzük, hogy milyen látványosságok vannak ott, aztán lerakunk egy pokolócot, azt leheveredünk rá. Simán működik. Jézusom, nagyon fájdalmas ez a jég. Ki hozta ezt ide? Eternális poti. Én azt elhasználnám. Love Life-on több, igen. Immunity a bleedingre. Ha bleedingelek. Corrupted Blood, hogyha Corrupted Blood-ol vagyok. Nagyon jó. Fullos poti. Ki lő itt hátba? Mit képzeltek? Dír. Nyilván ez. Be akartam jelentkezni szerelő per login szép. Ez volt a vágólapon. Érdekes jelszónak tűnik, szerintem működ. Nem engedett fel mi? Vicces lenne, hogy felenged. Gratulálok, ez volt a titkos jelszó. Mostantól tulaj vagy.
Nem, ilyen amúgy nincs. Valaki ilyet beépít, akkor azt válaszolnál lazán a program, hogy szia Sanyi, adtam a rangot. De amúgy Kittinek hívják. Nem, azt szerető, hogy a program Sanyinak hívja. Az egy ilyen fura fétis. Megkérdezzétek miért. Az ilyen kitalált sztorikban mindig van valami furcsa. Leginkább én. Gangmester is így tör fel szervereket. Ezt tegyek naturál jelszónak, ő meg random beírja. Hát az feltörésnek számít. Hogy kipróbál 3 jelszót. Ha nem asdasd 1, akkor asdasd 2, és akkor fú, feltörtem a szervert. Vagy ha nincsenek ilyen próbálkozás számok, és ráenged egy brute force-t. Hát jó, az már talán. De nem az a... Úristen, feltörtem a názát, az FBI-t, vagy valamit, hanem ez a... Jó, hát tud letölteni programot, és el is tudja indítani. Nice. Átlag Windows felhasználó. Hát jó, azért nehéz letölteni programokat. Nem akarom alábecsülni sem. Azért valószínűleg be kellett írni a Google-be, és letölteni. Aztán a vírus miatt újra telepíteni a gépét, azt újra rákeresni. Azért az időigényes lehetett, míg ekkora hackerré vált. ABC egykötelmét az best. Végül is minden feltételnek megfelel. És ott kell hozzá speciális karakter is. Nem lehet, hogy az A helyett csak egy kukacot írsz. Mert nincsen nagy kukac. Mármint nekem van nagy kukacom, na mindegy. Mondjuk az 5-ös helyett írhatunk egy S... Vagy nem is S betűt, ilyen dollárjelet. És akkor meg is vagyunk. Vagy az 1-es helyett egy felkiáltó jelet. És most már tudjátok, hogy szoktam létrehozni a jelszavamat. Igen, ez a jelszavam, kitaláltátok. ABC 1, 2, 3, 4 dollárjel. Lebuktam. Lehet, hogy van benne még egy nagy betű. Hát ezt már nem mondom el, hogy melyik. Csak kitaláljátok. Vagy a B, vagy a C. Neked is ez a jelszavad. Megyek majd, nézd meg. Én nem hiszem, hogy meg akarom nézni ezt a játékot. Félek, hogy explicit tartalom lenne benne. Amitől buzinak tűnnék. Nem úgy, ja, jó éjszakát, jó pihenést. Meg jó utat. Szia, banán! Janyi! Mondtam valami olyasmit? Hogy itt nyanyizol rám? Elbizonytalanítottál. Ezek a proximity shieldek nem annyira jók a buildemhez, de szerintem szinte senkihez se. Kevés olyan build van szemben, ami azt mondja, hogy de jó, hogy ennek proximity shieldje van. Vagyis rajta kell állnom, és így nagyobbat is sebzek.
Félre nyomtál? Hát megesik. Nem szabad kapkodni. I need more mana. Ilyen lassan, óvatosan kell játszani, mint én. Akkor biztos lehetsz benne, hogy akarsz. Na ez például akkor lett volna vicces, hogyha szándékosan meghalok. De nem tettem. Nem játszom meg magam. Meg tudok halni anélkül is. Elég ügyes vagyok. Képes vagyok meghalni. Nincs ilyen voice-team, amit el tudok nyomni. Úgy látom, nincs. Nem mintha annyira akarnám, de hát azért úgy... Mégiscsak jó, ha van. Ezeken is van ilyen szél. Kitől kapják ezek a szelet? Tőle? Hasted. Mert ezt nem azok a repülő entitások kapták. Úgy kinézett effektnek. Bár mondjuk ezt már megállapítottuk korábban is. De most már egyértelmű lett a forrása. Jaj. Egészségemre. Köszi mindenkinek. Ezt majd elrakom az egészségemre. Hát ezt most nem. Na nézzük. Kicsit lassú volt, de belefér. Majd rendes itemmel jó lesz. Egy-két dolgot passzoljunk le a városba. I fear. Bannon. Nem én rontottam el, az a csávó eddig is én volt. Ez mi? Ilyet még nem láttam. Anti-stun poti. Menő. Mi lehetne még? Legyen egy életpoti. Nincs kell, hogy legyen elvileg 2. Na milyen ruhát válasszunk? Miért mindig energy shield-eset ad? Nem igazán kell nekem energy shield, de jó? Jó. 2 piros kéne nekem, akkor legyen inkább armor típusú. Ez cover. Greetings. Ez a plusz 30 charge, ez elég sokanak számít. 5-ször el tudom nyomni így. T2-esről. Oké. Jaj, Marci, nem is mondtál semmit erre a cipőre. Mit csináljak vele? Nem tudom úgy szétszedni, mint a Minecraftba. Oké. Erre itt. 25% increase movement speed, 45 max life, 33 energy shield, 33% cold resist. Érhet ez valamit? Mondjuk talán rá mehet még ugye egy resist.
Enchant. Nem tudom, hogy ír így valamit. Az a baj, hogy 2 zöldet kéne ráraknom. Ez ennél egyszerűbb. Ez csak Energy Shield, ez cipő. Hát lehet, hogy... vagy pörgetnem kell rajta egy csomó kromát. Egyszerűbb lett volna 2 zöld encs. Hát még 2 zöld, ezért még mindig rányomhatom. De lehet, hogy bead mellé még egy szint. Meg azért a fagyasztás elleni cucc az egész jó. Mert aztán vannak, vagy lefagyasztanak, nem tudok ugye totemet lerakni, tehát onnantól halál van. Szerintem a mana regen is elég jól jön. Nézzük meg. Most a mana regenem. Ha megtalálom, ha 20,5, így meg 16. Az Energy Shield az nekem nem kell. A Max Life... Hát... Mégis gyorsabb lennék. Hát jó. Craftoljuk le. Aztán én megcsináljuk a harmadik labot. Aha. Szóval ki egy pillanatra? Rezisztjeim így. Mit olyan meg, ez csökkenti a rezisztemet? Nem, hogy ez ad ennyit. Szerintem Fire és Lightning is kéne. Nem tudok mind a kettőt rárakni, ugye? De. Kettes szinten. Mi? Fire és Lightningot mondtam. Ezt mellé kattintok. Szerintem mennyit megér. Oké, egész jóról. Lehet, egy kicsit föntebb kell húznom, mert ugye erre rakok most egy, vagy erre rakok egy pontot. Ez 30-al fogja csökkenteni a rezisztemet, és jó, hogy kicsit kevesebb lesz. De jó lesz. Kicsit megpörgessük. Két zöld. Ó, de jó vagyok. Nem emlékszem, mit kell összerakni a cipőbe, de rápillantok. Remélem nem gond, hogy nem látjátok. De ha nagy igényetek van a játék iránt, akkor persze majd pótolni fogom. Vagy legközelebb bekapcsolom. Aha. Most már tudok ugye shoppingolni. Tőled? Tőled nem tudok venni semmit. Elmegyünk Akt 6-ba, és veszünk gemeket. Van mobility, azt mondjuk pont használni fogjuk. Kell nekünk zöldek közül egy faster attack. Aha. Jaj, ide akartam kattintani. Nem ide, ide. Egy frenzy. Oké, és kell még nekünk egy olyan, hogy Hex Touch. Igen, átkoz. Mert nem tudom kasztolni ezt az átkot.
És 50%-kal rövidebb ideig tart. Jó. Ezt miért érdemes egyes szinten tartani? Növel valami költséget? Megnézzük. X-Touch Support. Megnézzük, mi változik a szintekkel. Csökkentett átokidő. Szerintem fel lehet ezt nyomatni. Nem látom, hogy bármi más költsége lenne. Gondolom nem kerül manába, meg semmi. Constant Reservation Multiplier 140. Szerintem ez nem változik, de kipróbáljuk. Ezt át tudom rakni ide, és akkor a cipő enchantját szerintem nem tudom átrakni. És 42-es szinttől használható az enchant miatt. De tudok menni enchantot. Hát nem tudom, hogy valamivel le lehet eszedni. Rakjuk el rosszabb időkre. Crafting bench. Ott van hogy enchant leszedés? És mennyibe kerül? Gondolom, hogy akkor többet érne. De mint 10 káosz, akkor nem igazán kelti fel az érdeklődésem. Remove enchantment 3 skull. Hát jó. Itt szerintem megér. Mennyit ér amúgy egy ilyen cipő? 1 C. Akkor nem biztos, hogy megéri. Mindegy. Hát rakjuk ide, ez még bármikor hasznos lehet. Menjünk a cseppre. Meg 69-es vagyok. Majd megnéznék, hogy állunk a százalékos találata. 85%, evasive-ellen 75%, és ezzel 85 evasive, igen, meg 90. Ja, már nem ad túl sokat. Kicsit javítani kéne. Oké, próbáljuk meg, hogy a Q-t fogjuk nyomni. Három frenzy charge. Wow, yeah! Szétátkozlak, wow! Gondolom nem érdemes szétátkozni az embereket. 25% more attack speed, ja, 5% more attack speed, aha. És így. Semmi se látszott, csak szintet lépett. Oké. Nem bírom eltalálni ennyi éves szemmel. %81 esély kéne legyen így is. Honorable is a fire-re. Ez túrant rendesen. És most? Jön 5%. Akkor miért szintezzem? I need more mana. És nédeli a mormanát, ajaj. Mindig nyomnám most csak Q-val így az átkot valamire, de most már csak ugye egy emberre alkalmazza. Ennyire nem éri meg. 15 perc múlva rendben.
Remélhetőleg még én is talán. És most? És most? Most 500 000, szivat ez a spam. Nem jó semmire. Hogy arra lenne jó, hogy egyre nagyobbat sebezne maga a támadás? Ja, nem figyeltem, most Hextouch-ot leveling up-oltam. Ajjaj. 130% multiplier, szerintem alapból is annyi volt. Szerintem nem baj, sokáig tart az átok. Ha nincs semmi plusz ára. Ez nagyon fájt. Most már 5-ös, és semmi se látszott. Ez egy gonosz. Megnézem a végső állapotban is 500 000. Oké, ez fölösleges nézegetnem. Ez nem lesz jobb. Mi értelme van? Nagyobb attack damage. Effectiveness of added attack. Ez tök fölösleges. Ja, meg lett az item. Hát mindegy, most már azért kísértálok. Jaj, ne jöjjek ki. Teleportáljak. Már jó, azt le is sétáltam volna, de... Mindegy. Nem támad ugye semmit? Nem, nincs sebzése. Ki ez az átkozott entitás, aki itt rám kapcsolódik?
Ja, hogy ez ott fire resistet is. Hát nem kellett volna ennyire rádolgoznom. De nem baj, nem baj, nem baj. Most már van 2200 életem, meg rendben vannak a rezisztjeim. Most még ugye a boss előtt, persze. De lehet, hogy a labót így fogom végignyomni. Rendbe rakott rezisztekkel. Kicsit kevésbé fognak egyhitelni talán. I need more mana. Hát a boss. Wing. Szétátkozlak. Nem sokat sebzett rám. Még azt hiszem, hogy lerakok ilyen izéket, totemeket. Jön majd szépen vissza az életem. De ugye most nem azzal a kaszttal játszok. Egy szattyartúró. Dóm. Rada. A szattyartúró. You return for freedom. Exile. Sok élet, pici reziszt. Azt tetszett. Time and tide wait for no man. Több élet, kevesebb reziszt. Good tidings to you. Hanyas szintől 46? Nem is rossz. Bár ott már kellhet reziszt fix. Good tidings to you. Annyira nem ideális. Time and tide wait for no man. Ezt csak úgy kinyitom, hogy tudjak ide jönni. Nézzük akkor a reziszteket. Itt 106. Ezzel is marad még 76. Ez tökéletes. Mellette jó damage-et ad. Ezt kéne megcsinálnom, és akkor jöhetnek az aurák is. Meg persze item kell még neki. Nyomjuk meg. Jó lesz ez, működni fog. Csak nem halok meg, nem? És akkor bejövök és egy hit.
68-as szintől? Jaj, én meg 70. Jó, itt még akkor lehet lépni akár egy-két szintet. Ha úgy alakul, nem vetem meg. Ez lesz a jó út? Szerintem nem. De, oké. Nem vitatkozok az úttal. Oké, valamára megyünk. Én erre szeretek. Nézzük most. Nem látszott semmi. Szerintem ez is mehet maxra. Oké, elvisszük. Hoho. Az visszacsapta az életemet. Hogy tudnak emberek olyan movement skill-lel játszani, ami nem visz át a falon. Annyival kényelmesebb így. Inkább elcseszem, lehet lassan pályaváltás lesz, vagy hát azt hiszem hajnali 2-kor van, de... De ja. Ez gyors volt. Reméljük így fog menni a többi is. Mindig merre megyünk, aksi. Ezt ne küld rám, köszi. Titkos fal. Ez mennyit ad? Action speed meg projectile speed. 50% action speed. Nézzük, motizzunk. Úgy meghalok mindjárt, belefutok valamibe, azt nem figyelek. Jó. Vagy elfogy a manám. I need more mana. Nem érnek utol. Gyorsabban ide értem, mint a játék be tudta volna tölteni ezt a mozgó csapdát. Elteleportált.
Au, ez fájt. Hát mi a picsa ölt meg? Te? Te velem vagy. Mi ölt meg? Jaj, kellett nekem szágúdozni. Ez lett a vesztem. Elbíztam magam, hogy túl gyorsan meg lesz. Csak meg kell próbálni újra. De most már okosan. Mindenki emlékszik a pályára? Akkor mehetünk. Jaj, kicsit megfagytam. Ez mennyi életregent ad így meg manát? 375, 113. Az elég jó. Ezt a FB-ben szeretem használni. Szinte halhatatlan leszek tőle. Nem attack speedje van ennek most 0.63. Ja, persze egy felsztekkelve. De akkor is. És a 3 frenzivel. Nem is tudom mikor lenne jó. 0,3-nál? Gondolkodjunk el rajta. 0,33-nál lenne az, hogy másodpercenként 3-at lőnek, a 6 torony, az 18. Ja, 0,4 körül már egész jó. Majd, hogyha alapból a körül lenne, frenzivel másról meg lenne. 0,61. Ez zsákutca? Nem. 0,63. Mennyit mondtam az előbb? No. Van egy-két shrine, ami hasznos lenne. Még a csapda sebzést, azt kifejezetten nem szeretem. Nem ez kell, hanem a másik. De nem arra jöttem. Más irányba lett volna. Hinnye. Ott kellett volna végig mennem. Csak bugta vagyok. Ezt még itt megnézem. Oké, ez jó, hogy itt megnéztem. De jövünk legközelebb is. Dob még egy unique itemet, fantasztikus. Az isteni lesz. Kapcsol az életregen. Ja. Előbb itt nem jártam.
Emlékeznék rá. Vagy nem. Erre jöttem el és nem figyeltem, ezeket kinyitogattam. Vagy most óraállítás volt és most egykor van mappáltás. Ez pont most volt. Az igen. Az fájt. Erre bornoltam, akkor vagy már. Egy lecke kész? Nem baj, az se rossz. Nem akartam én egyből leérettségizni itt. Egy lecke egyszerre bőven elég. Én úgyis éretlen vagyok, úgyhogy... Ez adja nekünk az OP-ságot, ami nem más, mint... Pajzsocska! Ez egy 0,64, 0,67, aha. És 0,63-ig viszi le. Nem olyan nagy, de nem is olyan rossz azért. Armort, Energy Shield-et meg Evasion-t is ad. 54-23, és így? 73-56, egész jó. Izaró talán nem fog így egyhitelni. Ha szerencsém van. Meg talán a többi enemy sem. Az Energy Shieldnek az a plusz 200 tankolása is elég hasznos lehet. Most például meg se sebződtem amiatt. Itt haltam meg. Nem tudom, úgy lett a pálya, vagy nem. Ez nekem gyanúsan nem az. Ez nekem nem rémlik. Ilyet még nem láttam szerintem. Megnézegetjük. Plusz ki, ez sose rossz. Ennyi volt? Szerintem nehezebb lesz. Lehet, hogy könnyítésnek lett berakva. Mit csinálsz a kör? Lassít, oké. Okay. Sőre. Még két csonti maradt? Jó. Szolidalság. Agyonverés.
elementálisokkal. Haltál? Oké. Az a baj, kicsit papírra építettem. Én most maxon totemre mentem. Majd nem árt lassan tankosítani. Csak egy szoba. Ahhoz nekem nincs kulcsom, bocsánat. Plusz 11 enemy, nagyon esélyed ravardolt. Javelry, hát jó. Nem tudom használni. Van deónium, és miért nem tudom odarakni? Ja, hogy ezen a fán el kell jutnom odáig, hogy azzal is működjön. Aha. Másokat kell beleraknom, akkor tudok nyomni pontokat. Nem használok charge-ot, oké. Ez mit csinál? Oké. 25% speed, oké. 25%, most berakhatom? Miért? Ja, hogy 3 ilyen útba kerül? Aha. Ja, hogy mellé lehet rakni másikat is, és mindegyiket használni. Aha. kal nagyobb Sentinel Powert kapnak. Hát az fantasztikus. És ez F3-mal működik, azok külön-külön el tudom nyomni. Remek. Mindjárt a bossnál vagyok. Láttam, hogy itt sumákoltok. Intézzük el gyorsan, aztán odafkoljak itt egy picit. Oké, ki is afkoltam magam. Mehetünk. Én ezt csak kipróbálom. Na, azért kell a fire resist. Ezt kerestem. Mind a 3 talált. Kétszer leszek megáldva. Oké. Két szerencséshetek ezek szerint? Ez itt egy item volt? Aha. Miért nem mutatja a térképen?
Reméljük erre kell menni. Ez nem jött össze. Nem baj, az közel volt. Csak ne halljak meg semmitől itt már. Inkább befutok a célba. Előérem, köszi. Mondjuk ide. És ezt mondja, meghalt? Oké, köszi. Köszi. Mentem, köszi. Már visszajövök ölni, hogyha kell. Oké. Ez megvan. Ennyit nyitottam, ez mind. De tök jó, hogy még csak nem is csörgött meg semmi. Na, meghallgatok? Jó van akkor. És ez más sisakra is jó. Spectral Shield. Hát az nem olyan rossz. Cipőre vagy sisakra. Mentsük, ez mindet lecseréli, ha rárakok egyet? Rárakom mondjuk ezt. Igen, mindet lecseréli. Kaptam, nem. Hát ez nem sokat ér. Degree of Reflection, azt szerintem nem rossz. Úgy tudom más rárakni, akkor legyen ez. Szóval az, amire gondolok? Csinál egy klónt belőlem, ami helyettem támad. Aha. Minion több élete van, mint nekem. Szépen lövöldöz. Reméljük, ő tud sebezni, nem úgy, mint én. Rápróbáljunk egyre. Hát ha jó statokat ad. Hát nem. De nekem ugyanilyen jó lesz. Na nézzük, mit kéne raknom. Elemental Damage, meg Cast Speed, meg Attack Speed, ez tutira jó. És akkor ez 0,67 helyett lesz 0,65. Oké. Ha egy unik ellenséget megütök, arra 30%-kal többet sebzek. Ha viszont nem, 60%-kal nagyobb AOE-ba. Meg tudom nézni az AOE módosítóját? Lehet, hogy ilyenem még nincs is. Nem látok ilyet, de ez biztos érezhetően jó cleart fog adni. Na, ez igazából egész hamar összejött. Másodikra? Good tidings to you. Time and tide wait for no man. Én kell ledevelek egy pirosat is. 95%-kal több potyog. Szerintem ez nagyon jó cucc. Én attól tartok. 81. Még az is elég jó. Legalább level 5 kell hozzá. Hát ezek lehet, hogy kis szintű vackok, használjuk el őket. És lehet, hogy ez is jó. Ezt hogy nem nyitogattam ki. Ez 40-es szinttől van. És ez a legkisebb. Legyen, használjuk ezt. És talán... Érdekes. Mennyi időre ad nekem ilyen Purity of Elementet? Lehetne már van nálam egy ilyen.
Most teljesítek egyet, és akkor kapok egy energiát? Akkor viszonylag hamar be fog telni. ...15 power unit van, csak 15-ször csináltam volna meg. Ez jobban működik. Nem is értem, hogy kapcsolt ki. Jézusom. Erős élőlények járnak. Még hozzá én. Ha. Jó, nem annyira. Nem kell mindkettőt. Az F3 az úgy látom a trade. Akar lenni a makróban. Gyorsan ellenőrzöm, ezt át lehet állítani. Gondolom, hogy igen. Még igazából kikapcsolni, mert annyira nem akarom használni. Remove, aha. Mit csinálhat az F1? Az lehet a másik? Ja, az F1 az ezt állítja, akkor az F4 lesz a következő. Azt is ki kéne szedni. Csak egy normális ablak kell neki. Hogy ki tudjam szedni. Ja. Oké, és akkor most már működni fog. De így elhasználtam az egyik ilyen vackomat. Mindegy, használjuk a másikat is. Aha. Oké, ezt máskor is használjuk. Ez ennyi volt? Le is járt? Izmosan belenyomott minden energiát az első ellenségben, azt kidobta a világ legjobb lootját. Mindjárt elkezdhetek mapozni. Ami után a rezisztjeim kicsit el lesznek szarva. Az XP-m az gyorsabban fog esni, hogyha meghalok. Viszont kapok 2 statpontot. De mondjuk egy aurát csinálhatnék. Mert mondjuk egész hasznos lenne. Lenne rendes aurám. Hát ha összejött már egy pár káosz is tudnék venni egy tabulát. Össze kéne trédelni. Legjobb lenne, most kiesne ebből a rérből. Ha ez összejött volna így, ahogy mondom. Ezt magam klippeltem volna ki. Természetesen ilyen szerencsém azért még nekem sincs. Ez a bizonyos streamer luck, ugye? Az csak a nézettséggel jön. De nem mondanám magam nézetlennek. Mert nem akarom. Na, mindjárt megérkezünk. És ilyen 1:30 van. Szerintem Kitavát jól megöljük. És utána elengedlek titeket aludni. De előtte még persze rédelek, hogy kapjatok egy kis plusz csatornapontot.
Drága kis lurkolók. Tudom, hogy csak azért vagytok itt, azt szeretitek igazán. Pincsi csatornapontokat. Hát megadom, amire vágytok. Meg lassan megvan az egyik achievement, amit már régóta csinálok. Hogy raidelj legalább 100 alkalommal. És nagyjából olyan 95-nél járok. Ami elég jó, és én örülök neki. Nem mintha érne bármit, szóval hogy érnének benned ezek az achievementek, de én szeretem megcsinálni. Boldoggá tesznek. Az achievement életem értelme. Vikinek nem mondjátok el. Viki, ha megnézted ezt a vodot, akkor fáradt voltam, butaságokat beszéltem, jó? Mondjuk mindig hülyeségeket beszélek, úgyhogy meg sem lepődne. Instantos recovery, és leveszi az átkokat. Ki akarna ennyi életet instant? Nem. I need more mana. Csukjuk össze. Hát mondjuk elfér, nem takar ki semmit. Menjünk rá erre. Nagyobb hatókör. Széthílelem a környéket. Nézzük, mennyire erős a kitava. Vagy mi mennyire vagyunk erősek jelenleg. Hát még egyből eltűnt az életének az egynegyede. Na nézzük, mit kezdünk a szívével. Oké, hát ez ilyen instant meg fog halni. Valamelyikünk egy hiteli, a másikat az lesz belőle. Egy képességet tud elnyomni. Megvan az egy képesség. Megínyom. Gyorsan visszavette a szívét. Azt hittem rám csap. Ez nagy képesség volt. Igen. Majdnem megöltél vele. Hát igen. Működik a build. May a new dawn arise. Csap szét a szívét. Recs. Lekapta a rezisztjeimet a kis gonosz. It's over. Mi idehoz vissza? Mi történt? For freedom. Itt kapom meg a könyvet. Mi történt a várossal? Ja, menjünk már oda. Mi már egyből idehoz? De hát ezt possz után kéne, hogy idehozzam. Mi van az ottani küldikkel? És miért alszok itt? Én fel nem kelek. Én úgy fejlődök, hogy
Nem kelek fel az ágyból. Ez adja az energiámat. Az alvás. 8%-kal kevesebb. Nem, ezeket látni akarom. Jó van, kelj fel. Commander Kira. Commander Kirák, meg... Ja. It's through the tunnel. Az enchantok is eléggé fellettek gyorsítva. Szerintem ez is egész más lett ez a falu. Nice. I should have time and tide wait for no man. Ó, összegyűlt itt az egész banda. Nice. That would just make life complicated. Oké. Nézzük, milyen itt a barlangban. Robbanószerek. Milyen drogot csináltok itt, gyerekek? Nem veszélyesnek tűnik. Tessék? Sentinelliga, igen. Pályákat kell megcsinálni, és ha megveszed ezt a paszt, aha, $30. Akkor ezeket megkapod. Érdekes, és ez a vége? És ez így $30. Mi érdekes? Csak ez nem nyílik ki, csak akkor. Aha. Ott fogjuk megkapni a lootokat. Mi itt a küldi? Szia, te itt laksz? Menő néz ki. Szia, Kirák! Kirak's my name. Commander of the Citizen Vanguard. We've a vital mission for you, Godslayer. Valamelyik map még nincs meg. Ja, csak nem tudom, várja, van itt nekem láda, mindjárt megmondja. Hát mindegyikből van már. De legyen akkor egy, várjunk, mindegyik. Aha. Sima. Legyen Spider Forest. Stay vigilant. Pókok szerintem nem szeretik a tüzet. Úgy alapvetően erősebb a boss. Jó legyen. Fókepemet elvitte a szél. Na már. Hova visz engem? Oké, na nézzük itt mik vannak. Régi, aha. Csak ez működik. Oké, nyomjuk. Kirák, missionök, Atlas, oké. Atlas of Worlds. Itt is vannak már küldik? Tudom, mit akartam megnézni. Ez most
199 manát elvisz. 440, 452. Csak 172. Érezhető. Ez 8, és ez még 12, ugye? Ja. És erre is kell majd tenni. Például nem. És ez. Rápillantok, hogy ír-e valamit. Tehát itt valamire lehet rakni. Tizen 15%-ot rá lehet még rakni? Látunk ilyet? Aha. Van a reservation, aha. Oké. Arra majd teszünk egy pontot. Nem tudom, valahogy a mappozásnál még jobban azt érzem, hogy oké, itt azért ki van fizetve az a mapp, annak megvan az értéke. És ha nem pucolom ki az egészet, akkor elpazaroltam. Ez a buff. Ez a phasing, aha, oké. Nem volt ismerős ez az árnyékember kinézet. Maga a képesség is kevesebb manát használ. Gondolom arra nem működik. Hanem ez reservation efficiency, aha. És plusz damage az jöhet. Alig bírom lesebezni. Ellenáll a tüzes sebléseknek. Se tudom milyen item volt. Na, ott a klónom. Te mikor jössz? Ha megütnek, akkor én a klónom. Király. Segíts nekem. Eldritch, Ihor. És mennyit ér egy ilyen? Egy káoszt. Kipróbáljuk ezen a páncélon? Lasszer Eater of Words. És ez mit csinál? Minden implicitet kicserél. Nézzük. 1%-kal kevesebb sebzést kapok 230 strength-enként
Az nagyon jó. Akkor ez 0,5%-ot ad, vagy 0-át. Kettő közül valamelyik. És ha nagyobb szint kell hozzá, 60-as szint. Hát annyira már nem jó. Mikor kitavált felrobbantottuk. Nem érzem gyengének. Late game körül szokott csak ilyen sebzésem lenni. Majd ilyen red mapok körül, ha már ott járok. És van hozzá jó buildem, akkor szoktam annyit sebezni kitavára. Ezért durva DPS-em van. Ez egy jó kis build. Mondjuk kicsit sajnálom, hogy nem én találtam ki, vagy hiányzik az, hogy összerakjak egy buildet picit, de sok idő volt, úgyhogy abból a szempontból nem bánom, csak az jobb volt, hogy teljesen értettem a buildet. Minden egyes modot, hogy mi miért volt rajta, vagy mit tudom én. Még pontra kellett rakni előbb, és melyikre később. Hogy melyiknek milyen előnye volt. Most csak úgy, hát nagyjából követed, így rakja, pont oda rakja, mert annyira nem tudod, hogy miért pontosan. Sokat kell játszani azzal a build-el, hogy megtanuld. Dír. Eltűnt. Na ez mi? Oké, kaptunk még egy skill treat. Hát minden szörnynek 2% esélye egy connectes mapot dobjon. Ez beastes, aha. Plusz egy essence van a mapon. Plusz egy strongbox. Einar. Alva. Nico. Jun. Ez biztos jó. Az enchant, mert ott jó itemek szoktak lenni. És ezre rákattintok, ez... Ja, hogy mutatja a térképen, hogy hol van még ilyen segítő. Artifakt... Milyen artifaktokat lehet? Milyen expedíciós artifaktokat lehet szerezni? Hát csináljuk meg ezt. Na, menjünk erre. 132 pontom lehet összesen. Az jó, és az elég az egészre, vagy? Gondolom nem. És ez a pálya kész. Hát 47 szörny marad, de... Mondjuk, hogy kész. 50 alatt azért már eléggé késznek tekinthető. Képzeld, átvittem a pályát. Mit mondasz, bácsi? Atlas Mission? Ja, ezek a régi zanások. Aha. Meg sem néztem még milyen küldetések vannak. Most tudom, hol kell. K, L, E, H, H. Oké. Milyen cuccokat kaphatok? Kesztyű, cipő, sisa, páncél, szárny, másik kesztyű, két szettet lehet összeszedni. Érdekes. Oké.
Rakjak egy zsevelt a passzív fámba, ezt lehet meg tudom csinálni. Azt hiszem van zsevelem. Oké. Tudok játszani. Nagyon jó volt. K betű, nem I. H betű, oké. Vendor receptek. Magic Boots, Unique Item, Skill Gem. Oké. Inkurziós architektet öljek meg. Oké. Azt mindjárt meg is oldom. Öljek ellenségeket. Nem. Elég komoly dolgok vannak. De én most elsőre gondoltam, hogy van-e ilyen unique mi ez? Rare Corrupted mapos cucc, de ez olyan game grind lenne? Nem. Nem. Class grind, az se. Nem. Még kombinálgatni kell, oké. Hát akkor ezek szerint már nincsen ilyen nagy mapozós küldi. Jó. Csinálják egy unique itemet? Meg egy kesztyűt? Vagy egy itemet? Hát ha beadja. Úgyse adja be. A tabulát. Jön a sötétség. Hát védekezzünk ellene, oké. Mindjárt össze is szedek valami védelmet. Ez hallott valamit? És ezt előre is megadhatom. Vagy mi? Meg is lett? Ennyi volt? Most ezt nem használhatom? Ide el tud jönni az energia, de meg nem. Hát jó, szerez majd akkor magának energiát. Legyen ez. Nem érne. Ezzel még lehet jó lesz valamire. Minden pályához kell azért, hogy bónuszt kapjon, tér legyen, és a bónusz az maga egy skill pont a fán. Oké. Akkor azt mondom, hogy erre rácsapunk egy ilyet, aztán nyomatjuk is. Elméletben. Ajándék breach, azt nem kérjük, köszönjük. És ezekből egyet választhatunk.
Eddig több volt, nem? 6 féle? Vagy 5? Nem is tudom. Mondjuk azt mondtam, hogy legyőzzük Kitevelt, és utána raidelünk. Jó, tényleg ez az utolsó map. Különben már nem fogtok kapni csatornapontot, hanem inkább elmentek aludni. Aha, ez fájt. Aha, megfagytam. Ezt kapom rendesen a sebzést. Pedig a Fire-re csak 46%-on van. Így már értem, semmi. Ezt akartam mondani, hogy rendben vannak a rezisztjeim, úgyhogy nem kéne ennyi sebzést kapnom. Ez komoly. Fú, a rituálban még játszottam. Valami egy hitelt. Nem is láttam ellenséget, csak egy hitelt. Nem baj. Megnézzük, mit kapunk belőle. Semmit. Tényleg azért bejövök. Erre nincs hatásra az előző map, ugye? Nincs. Figyelem kell, hogy minden 6 le legyen rakva, mert ugye csak akkor kapok maximális armor bónuszt. Szóval kapok sebzést fizikálisan is. Még nem haltam meg, az is jó. Kicsit elkezdtek nagyra nőni. Fight. Még a totemeket is szétverik. Hát az a baj, nem lövök el odáig. És ő még kinyírik mindenkit. Legjobb totem. És ez nem is számított úgy halálnak. Jöjjek a mapról. Ezt mondjuk jó. És vajon a boss egy hitelt? Igen, akkor megverem. De meghalt a boss is. Úgy érzem, hogy megérte. Bosszút álltam magamért. Még ha bele is haltam. Ez a dicső bosszú. De esküszöm, rövidebb ideig tartottak a potik. Ezek nagyon sokáig tartanak. 6 másodperc. Fejlesztettem volna valamit? Ez volt Willow-t. Oké. Te tudod játék, én csak kérdezem. Szóval minden megöl. És előre kell pakolnom a totemeket. Rituálizni meg nem fogok. Meg innentől jobban figyelek arra, hogy mit a pályára, mert ez katasztrofális.
ugye a reszisztjeimet is fixelni kéne. Meg kellene majd a negyedik lab is, hogy legyen pajzsom az elementális sebzések ellen. De az aurák is nagyon kellenének. De utána, ja, ezekkel már rendben lennék. Nyomjuk. Meglátjuk, mennyire halunk meg. The blight is reacting. Ja, hogy innen is indul, aha. Legyél, Lici. Jó, nem muszáj akkor. Oké. Kis kártya. Hát ezekből se árt, hogyha van egy pár, szerintem még nem nagyon vettem fel. Szívesen, Cassia. Legalább a boss legyen meg. Aha. Kis egy hit. Jó, kölcsönös igazából. Valamelyikünk a másikat egy hiteli. Nagyon lassú ugye a clear. Figyelnem kell az életemre. Nem igazán éri meg így. Hiszem, köszi. Mindjárt meg is vagyunk. Na, egy sem maradt. Még erre próbáljunk rá. Max meghalunk.
Ja, hogy ez... Aha, spawnol ellenségeket is. Oké. Akkor azt így engedjük el. Az kizárt dolog, hogy én ezt tudjam sustainálni. Na jó, megírtam, hogy itt befejezem. Már csak nézek egy raid célpontot. Tudom is, kit kéne. Ő jó lesz. Úgyse láttam egy ideje egy este. Szóval köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, köszönöm szépen a támogatásokat, és hát ja, holnap vagy szombaton találkozunk, meglátjuk. Majd úgyis látjátok az értesítés Discordon. Addig is akkor jó éjszakát, sziasztok!